Inhale deep. Mély belégzés, Exhale. kilégzés, Inhale to begin. belégzés a kezdés. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Adungarename, Jagadungarename, Sadungarename, Sri Gurudevaname, Adugurename, Jagadugurename, Sadgurename, Sri Gurudevaname, Adugurename, Jagadugurename, Sadgurename, Sri Gurudevaname. Satnam. Okay. Tell me if there's any questions about sadhana and some highlights if you did read the lecture yesterday or practice the meditation from the video. Van-e bármi kérdés, vagy hozzáfűzni való a szádanával, vagy a tegnapi Yogi Bhajan leckével, illetve a meditációval kapcsolatban? Yes, Mirtilrada. Good morning. I want lefordítanád, légy mert akkor nem veszítem el a gondolatmenetemet. Hogy a legelején, amikor elkezdtük, akkor említette, hogy a legújabb neurokutatások és a jogikus versek ugye összhangban vannak. In the beginning you mentioned that the new discoveries of neurological science and yogic wisdom are aligned. És hogy hát nem mertem eddig megkérdezni, de engem nagyon érdekel ez a része, ezek a mirigyekkel kapcsolatos, és ebben a legutóbbi leírásban benne volt ugye a Glandular System, említette Yogi Bhajan itt ezt a részt. Tehát ez a tegnapi transzkriptben mondom. And in this last lecture, Yogi Bhajan mentions the glandular system, so I have a question related to this. És hogy azt szeretném elmondani, hogy így a praxisomból azt látom, hogy van egy gépem, amivel tudom szkennelni az embereknek a szerveit, és hogy nagyon sok embernek ki van billenve a hipofízise, hogy erre esetleg van-e valami megoldás, hogy ezt hogy lehet egyensúlyba hozni. I have a machine that can measure the organs of people, which I use in my practice, healing practice. And I see that many people have their hypophysis. I don't know if it's called like this in English. Hypophysis, do you say that? Yes, hypothalamic syndrome, exactly the disease. Hypothalamus. Hypothalamus. Out of balance. So I'm wondering if you have any suggestion for that. And what can be the reason for this? What is the meaning exactly, or what's the symptoms of it? Mika tünetei ennek?
Hát, hogy ugye ez egy egész neuroendokrin rendszeri problémát okozhat, hormonrendszer, a vizeletkiválasztás, az élelmiszerek feldolgozása, tehát például vagy a metabolizmus. Mhm. So it creates a neuro mit mondtál, Neuroendocrine system disease with hormonal problem and also metabolism problem and urination problem. Would you say that is connected to that we live in a life which is overstimulating, going, lights on all through the evening, screens, blue, the light from the computers, a whole society which is just always on the go. Azt gondolom, hogy ez összefüggésben lehet azzal, hogy egy ilyen túlstimulált életmódot folytatunk, hogy folyamatosan megyünk és csinálunk valamit, hogy éjszaka is erős fények vannak, hogy folyamatosan a képernyő előtt ülünk. Meaning, in a way, meaning is like a result of chronic stress, actually. Úgyhogy ez tulajdonképpen egy krónikus stresszt okoz a szervezetünknek. Thank you very much. And do you have any suggestion to make a balance? I mean, for example, kriyas or meditation? Parasympathetic system. There's a lot of different kriyas and meditations. Look it up for the parasympathetic system. A paraszimpatikus idegrendszerre ható kriákat és meditációkat. Slow everything down. Slow everything down. Keres rá. Tehát olyasmire van szükség, ami mindent lecsendesít és lenyugtat. Stop using artificial means of stimulation and sedation. És ne használj mesterséges stimuláló és nyugtató szereket. Quality of rest. Javítsd a pihenés minőségét. People have lost an inner sense of security. Az emberek elvesztették a belső biztonságérzetüket. On the external, they have to present this false confidence, but deep inside, they're full of doubt. Kívülről azt kell mutatniuk, hogy tele vannak önbizalommal, pedig belülről tele vannak kétségekkel. This is what we talked about already, about this unhappy gap, call it, yeah. Ezt nevezzük ilyen boldogtalanság ároknak, mert beszéltünk erről. Yeah, disconnected from their own spirit, basically. Tulajdonképpen arról van szó, hogy elszakadtak a saját szellemüktől. Living a false identity and living in the illusion that they have to work hard to maintain this false identity. Egy hamis identitásban élnek, és abban az illúzióban, hogy dolgozniuk kell azért, hogy fenntartsák ezt a hamis illúziót. And deep inside they're in a great pain because they know they're living a lie. És valójában mélyben nagy fájdalomban élnek, mert nincsenek összhangban önmagukkal. But they don't find any safe path to deconstruct and reconnect. De nem találnak semmiféle biztonságos módot arra, hogy lebontsák ezt a hamis identitást, és újra kapcsolódjanak önmagukkal. It feels like there's too much at stake. I might lose my house, my husband, my job, my friends, my children, everything, the whole world will collapse if I try to resolve this complex situation in me. Mert attól tartanak, hogy túl nagy a tét, az egész életüket elveszíthetik, hogyha kockára teszik ezt az identitást. So there's a kind of a hyper-vigilance. Mert az egész világuk összeomolhat, és ezért van bennük egy ilyen And at the same hyper-vigilance, you understand? Yes, I'm trying to find the word. Amikor ilyen nagyon ilyen... Hyper-alert? It just doesn't come to my mind the word. Ilyen túléber állapot, amikor folyamatosan figyelsz, hogy mikor történik valami baj. At the same time, there's like the other side of the coin. Part of them is in complete paralysis.
És az érme másik oldalán viszont teljesen lebénultnak érzik magukat. Hyper alert to what's going on the outside and totally paralyzed to what's going on the inside. Túlságosan éberek azzal kapcsolatban, ami kint történik, és lebénultak a belső történéseikkel kapcsolatban. And most people are going to need some kind of major crisis in order to stop and turn everything around. És az emberek nagy részének valamiféle válságra van szüksége ahhoz, hogy visszaforduljanak innen. Either a personal health crisis Vagy egy személyes egészségügyi válság, or a global collective crisis. vagy pedig egy globális, kollektív válság. So, Saraswati Adi. I just wanted to also ask if you are feeling okay, because it sounds like you might have a cold. Azt akartam kérdezni, hogy jól vagy-e, mert olyan, mintha meg lennél fázva. Yeah, my throat's a little rough and mild cough. Not too bad, but Okay. something happening. Oh, I hope it doesn't develop too much. Yeah, we'll see. Kicsit Thank you. meg vagyok fázva, valami történik a torkomban, remélem, hogy nem lesz rosszabb ennél. I picked up on a line from the lecture where Yogi Bhajan said, unconsciousness must give you consciousness. Mondat megütötte a fülemet, Yogi Bhajan azt mondta, hogy a tudattalanságnak a tudatossághoz kell vezetnie. And it made me think about what you said about the negative mind can bring you back to the one. És erről az jutott eszembe, amit te mondtál, hogy a negatív elme visszavihet minket az egyetlenhez. And is this linked to the treasure, buried treasure down in the deep? Kapcsolódik ez a mélyben eltemetett kincshez? Yes, there's something in you which is coming from the unconscious, which, if we think of poke, provoke, confront, elevate, it starts from the unconscious. Something wants to poke you. Hello, remember me, wake up. Igen, ez kapcsolódik a piszkálj, provokálj és emeld fel tanításhoz, mert valami benned piszkál téged, fel akar jönni a felszínre. Yeah. Which is connected to what we just talked about, yeah? People are paralyzed inside and hyper attentive on the outside, and they're ignoring something inside. És ez kötődik ahhoz, amit az imént mondtunk, hogy az emberek túlságosan figyelnek kifelé, és nem érzékelik, ami belül történik. That small voice, small quiet voice inside. Azt a kis, halkan suttogó hangot belül nem hallják. Which we mostly don't listen to. Amire többnyire egyikünk sem hallgat. That's why we have this expression, you know, but you don't want to know that you know. Ezért van ez a kifejezés, ami azt mondja, tudod, de nem akarsz róla tudni, hogy tudod. For most people, the consequences of dealing with what they know is too shocking. Mert az embereknek túlságosan sokkoló bármit is kezdeni azzal, amit tudnak. So generally people ignore what they know. Úgyhogy az emberek általában nem vesznek tudomást arról, amit tudnak. And instead of keeping up, meaning honor your own spirit, it means keep up with the Joneses, you know, keep up with your neighbors, keep up with the social pressures. És ahelyett, hogy kitartanának amellett, amivel tisztában vannak, ehelyett inkább csak a szemét mellett tartanak ki, ami azt jelenti, hogy a környezet, a szomszédok és a social media által sugalt dolgokkal marad. Pressures, social pressures, yeah?
a társadalmi nyomással. And the lecture also described that. He talks about that in the lecture. Go, go, go. És az előadásban is beszél erről a Yogi Bhajan. This is the hyper state. Ez egy ilyen hiperstimulált állapot. And at the same time, internally, there's this cold depression. És közben belülről pedig egy depressziót élnek meg. Clear the subconscious. Tisztítsd meg a tudatalattidat. You see, negative mind, number 2. Is it a separation or is it a relation? A kettes elme szeparációt okoz, vagy kapcsolódást? If we clear the subconscious, then the passage between the unconscious and the semi-conscious into the conscious is a clear passage. Hogyha megtisztítjuk a tudatalattit, akkor az átjárás a tudattalantól a félig tudatoson keresztül a tudatosságig átjárhatóvá válik. Clear? Ez így tiszta? Satnam. Adam. Satnam. A gyakorlásban a második részt, amikor bemutatja a Yogi Bhajan, akkor valahogy így csinálja, de sok helyen meg köröket csinálnak. Vagy körözni kell, vagy csak össze... Nem látjuk a karodat, nem látjuk, hogy mit mutatsz. Szóval ez a tegnapi videó, In the video of yesterday, in the meditation, Yogi Bhajan annak showed some movement. a második gyakorlata, In the second part of the exercise, hogy ő így csinál, de nagyon sokan köröket csinálnak. Holott, hogy most ez kérdés nekem, hogy köröket csinálunk, vagy pedig csak mereven kibe jár akar. Mert mintha Yogi Bhajan azt csinálja, hogy kibe jár akar, ehhez képest mindenki köröket csinál. So Yogi Bhajan show the movement in a way like arms are coming just in and out, but many people do like circling motion. So I'm wondering which is the correct one. Probably from when you're looking straight at it, you can't see the circle. That's the one thing. Amikor szemből nézed, akkor valószínűleg nem látszik, hogy And the körző mozdulatot végez. other thing is that the circle has to be small. It's not this big circle. A másik pedig, hogy a körnek nagyon picinek kell lenni. Small circle. So it's not so obvious, depending on the angle of the camera. Úgyhogy nem annyira egyértelmű, hogy köröket végez, de ez mindig a kamera beállításától függ. And also you notice that if you do a small circle, you can do faster. Ha kicsi köröket csinálsz, akkor tudod gyorsabban csinálni. The minute you try to do a big circle, you can't do fast. De ha nagy köröket csinálsz, akkor nem tudod gyorsan végezni. Small circle. Az iránya befele vagy kifelé? Mert ez is egy kicsit néha így megzavaró. And the way is inward or outward? Yeah, towards your body. Starts towards the body. A test felé indítsd el. Akkor jó? Yeah. Mm-hmm. Rather towards the body, into the body, and then out, and then the smaller circle, smaller. Több köröket csinálj, és a test irányába. Mm-hmm. Yeah. És még egy kérdés, The question? Mm-hmm. hogy beszél erről, hogy a tudatosság és az intuíció érvényesülhet, és hogy a tragédia mindenképp bekövetkezik. He talks about the consciousness can prevail and the crisis happens anyway. És hogy ez az a fajta változás, vagy ez a fajta jövőképet, azt hogy lehet elképzelni, miközben
a média által sugalt jövőképek, azok mind tragikusabbnál tragikusabb jövőképet festenek fel. Hogy érted, hogy milyen jövőképet hogy lehet elképzelni? Azt, amikor a tudatosság és az intuíció érvényesül, Okay. So, while the media is suggesting a very tragic image of future, how can we imagine a future where consciousness prevail? It's not a question, how can you? It's a question of will you? Nem az a kérdés, hogy hogyan lehet elképzelni, hanem hogy te elképzeled-e. Because if you don't, then there is no future. Hát, hogyha te nem képzeled el, akkor nincs ilyen jövő. Do you understand the difference? Érted a különbséget? Dare to imagine the Ö, best possible future. Merd elképzelni a lehető legjobb kimenetelű jövőt, Where we live in harmony with each other, amelyben harmóniában élünk egymással, with the nature, természettel, and with the cosmic principles. és az univerzális principiumokkal, törvényszerűségekkel. Dare to imagine that. Merd ezt elképzelni. More you imagine that, more people imagine that, more possibility can happen. Minél inkább elképzeled, minél többen képzeljük ezt el, annál nagyobb esély van rá, hogy megvalósul. If you imagine the worst, then you are contributing to support that the worst shall happen. Ha a legrosszabbat képzeled el, akkor ahhoz járulsz hozzá, hogy ez a legrosszabb forgatókönyv valósuljon meg. It doesn't mean those things are not happening. We're not blind, but we're just a witness to that. Don't get obsessed by it, don't get afraid by it. Nem jelenti azt, hogy ebből semmi nem történhet meg, de ne ettől rettegj, ne erre fókuszálj állandóan. Ne ezzel foglalkozz. Mm-hmm. Satnam. Satnam. Priyachanan. Nekem az foglalkoztat sokszor, hogy amikor Yogi Bhajan említi az agynak a rétegeit, a layereit, hogy ilyenkor ő mire gondol. Van olyan meditáció, hogy említi, hogy most az agynak a 4. rétegén fogunk dolgozni, szóval hogy ez ilyenkor milyen részein dolgozunk az agynak. Mm-hmm. So Yogi Bhajan mentioned the layers of the brain, and I'm just wondering what does it mean. For example, there is one meditation he mentioned that we will working on the 4th layer of the brain. What does it mean? I don't know. Okay. I think one day we will know. Azt gondolom, hogy majd egy szép nap tudni fogjuk. But I understand that the medulla has layers to it. De tudomásom szerint a medullának vannak rétegei. So that would be one area to explore. Hogy ez egy olyan terület, ami érdemes lenne közelebbről megvizsgálni. Thank you. I think it's interesting when we hear these teachings, what is he talking about? What's going on? Én ezt nagyon érdekesnek találom, hogy gyakran, amikor hallgatjuk ezeket a tanításokat, akkor azt mondjuk, hogy miről beszél, mi folyik itt. Well, I don't know if I believe in that, whatever. Nem tudom, hogy hiszek-e abban, amit mond, mindegy. When enough has been said, that turns out to be actually, yeah, he's right. De amikor eleget hallunk róla, akkor egy idő után kiderül, hogy igen, valójában igaza van. Then I find it interesting to say, okay, this other thing that's being said, which I don't understand, is probably also right, and one day I'm going to understand it.
Akkor ettől az lesz a hozzáállásom, hogy ha találkozom olyan dolgokkal, amiket nem értek, azt gondolom, hogy akkor valószínűleg ez is igaz, és egy szép nap majd megértem. A fine line, because I don't want to imply just blind faith. I believe anything the teacher says. És ez egy vékony mesdje, mert nem akarom vakon hinni bármiben, amit a tanár mond. But when I also allow, okay, maybe so, then I have found in many cases that openness allows the intuition to slowly show to me in which way is it true, what does it really mean. De hogyha nyitott maradok, hogyha igent mondok ezekre a dolgokra, akkor azt veszem észre, hogy a nyitottságom lehetővé teszi az intuícióm számára, hogy megértsem, hogy mit mondott valójában, mit akart mondani. So it's a fine line. I'm not blindly believing it, but I'm not pushing it aside. I'm keeping it, okay, could be. Show me how that could be. Úgyhogy ez egy vékony terület, nem utasítom el, amit nem értek, hanem azt mondom, hogy jó, lehet, hogy ez így van, mutasd meg nekem, hogy ez mit jelent. So that's one of the things that I'm still kind of just holding in that space. Úgyhogy ez az én egyik fajta hozzáállásom ebben a térben. It's an attitude, because you're going to come across in different meditations or lectures, you're going to come across some things like that. Like, what is he talking about? Ez egy specifikus attitűd, mert hogy lesznek olyan meditációk, amikor nem érted, hogy mi a szöszről beszél már megint. So then it's interesting to find, okay, how do I keep that in my domain, but not in a delusion way? És akkor ezt érdekes megfigyelni, hogy engedhetem be mindezt a terembe, anélkül, hogy elbűvölne, But open for revelation. de nyitott maradjak arra, hogy valami megmutassa magát számomra. And if you ever find out, please let me know. És ha valaha rájössz, akkor légy szíves, hozd meg velem. Satnam. Radha. Tehát nem. Tegnapi gyakorlatozással van kérdésem, nekem is a második résznél a meditációból, I have a question related to the second part of the meditation. és pedig 2 kérdés. Two Az questions. első a nyelvtartás, ha nem tudom úgy végezni, akkor ez mennyiben befolyásolja a meditációt? If I can't apply the position of the tongue as it is said to be applied, then how can I do the meditation? In which part? It says second part, but that they just Az Sitali pranayam. okay. Sitali, yes. És nem tudom úgy tartani a nyelvem. That make the U shape of the tongue. So how can she do then? Not sure I understand. She doesn't understand how to do Sitali, or what? Cannot. You know, some people just cannot hold their Ah, tongue in this U Okay. shape. Okay. Doesn't matter. Just do what you can do. Csináld, ahogy tudod. És akkor a második kérdésem, ez az Ádám kérdéséhez fűződik. Én úgy értelmeztem, hogy a jobb kéz az órajárással ellentétes, és a bal kéz az órajárással megegyező. Legalábbis a német fordításban ez áll. And I understood that the right hand goes anti-clockwise and the left goes Mhm. clockwise. And Az so, imént meg másképp értettem, mikor Shiv Charan mutatta, hogy akkor most And previously, as you showed, I saw it somehow differently. Szerintem így mutatta. hold on. igen, So the tongue, whatever you can do, you do. You put your tongue between your lips and you breathe through the mouth. If it curls, it curls. If it doesn't, it doesn't. A nyelvvel kapcsolatban helyezd az ajkaid közé a nyelvedet, nem baj, ha nem tudod óalakba hajlítani, de
lélegez azon keresztül, ahogy tudod csinálni. Okay. Then for the hands, right hand counterclockwise. If I'm looking down on my hand, this is counterclockwise. És a jobb kéz óramutató járásával ellentétesen mozog, Mhm. nézel rá, Towards the body and then out. Towards the body, then out. Left aztán kifelé. Bocsánat. Én nem látom a kezeit a sívcsarámnak a képernyőmön, pedig elég nagy. Jó, de nézz rá a kezedre, és a jobb kezed az óramutató járásával ellentétesen mozogjon. What did she say? We couldn't see your hands on the camera. Jobb-bal. Aha. Towards, this is a left hand, clockwise, left hand, clockwise. I'm looking down, going where the clock goes. A bal kéz pedig óramutató járásával megegyező irányba megy. Right hand, looking down, counterclockwise. A jobb, hogyha föntről nézed, az meg óramutató járásával ellentétesen. Both hands into the body and then into the body, then out. Into the body. That's it. You got it, brother. You got it. Okay. Fast. Ez egy Egyszerre mozog a két kéz, a test irányába, befelé, Small circles fast is shaking you in a very deep way. egészen pici és nagyon gyors köröket rajzolsz, hogy ilyen egész mélyen megrázza a testet. Don't go so far out that the hands are not above each other anymore. Don't go that far out. És a két tenyered az maradjon végig egymás fölött, tehát ne nyisd annyira, hogy a tenyerek már Too far. The minute you separate, there's a gap here. You've gone too far. Tehát ne legyen távolság a két tenyér között, végig egymás fölött vannak. Okay. Okay. Satnam. Satnam. Go on. You. az első gyakorlatnál így befele megy a mozdulat? Úgy a test felé? Indítom el, vagy kifelé? Inkább befelé. Én befelé csináltam, de nem egyértelmű. Yeah, I'm wondering the direction of the first exercise, the circling of the first exercise. Is it toward the body or outward? Out. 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 Abban előre, kifele? Kifelé, előre néz a... No, so it's too big. It's too big. Too big. Too big. Too big. A kicsiket csinálj. Kicsi köröket. Gyorsabban. Gyorsabban. Mm-hmm. Palms of face forward, no? Palms forward, not to each other, but forward. Keep the palms forward. Ez jó. Aha. Előrefelé néz. Okay. But not so big, not too big. Small. Egészen kicsi a körzé. More small, the deeper impact into the body. You go deep into the subconscious, shake up things that don't normally get shaken up. Minél kisebbek a körök, annál mélyebbre hatol a lényedben, egészen a tudatalattidba ez a felrázás. Yes. Még annyit hozzá, hogy én megcsináltam, de ezek szerint akkor az első gyakorlatot másik irányba, attól függetlenül elég érdekes tapasztalásaim voltak, és nagyon el tudtam csendesedni, és egy időben pedig arra lettem figyelmes, nem fülzúgásom volt, de belül valamilyen morajlás, de elmúlt egy idő után. So I did the first meditation, even though I did it in the wrong direction, but it had a very deep effect on me. I felt very calm after, and also it wasn't tinnitus, but some kind of noise inside. Hogy ez mi lehetett, vagy mert ilyet nem tapasztaltam még. Never experienced this before. Do you know what it could have been? Not necessarily, but it's changing the pressure in your system. Nem tudom pontosan, de ez a gyakorlat megváltoztatja a nyomást a rendszerben. And remember yesterday with the whistling and listen to the echo of the whistle? Emlékszel tegnap, amikor fütyültünk, és aztán a fütyülés visszhangjára figyeltünk? It's connected into that.
hearing the unheard. Szóval ez ahhoz kapcsolódik, amikor meghalljuk a hallhatatlant. Yeah. Thank you. Yes, Saraswati Adi. Satnam, I was just thinking with the 4 layers of the brain, in a lecture the other day, or in one of the Kriyas, Yogi Bhajan says about you have to become past, present, and future. Az agy rétegei kapcsán az jutott eszembe, hogy Yogi Bhajan az egyik leckében vagy kriában azt mondja, hogy egyé kell válnod a múlttal, jelennel és jövővel. And I wonder whether when the brain is fully activated, maybe all these layers, will we incarnated on Earth be able to, the 5th dimension, so that time and space doesn't exist, and the brain is able to kind of perceive. Oh, slow down. Azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy arról van szó, hogy az 5. dimenzió, ami a Földön nem létezik, hogy ezt is képesek leszünk érzékelni. Be careful about saying, if I understood you right, time and space doesn't exist. Legyél óvatos azzal, amikor azt Yeah, mondod, no, I mean, nem. on Earth, time and space exists. And on Earth, you can be both in the time and space and beyond the time and space. Mert a Földön egyszerre lehetsz benne, a térben és az időben, és azon túl. And that's what he also said in the lecture. You exist and at the same time you don't exist. És ezt mondta a leckében is, hogy egyszerre létezel, és nem létezel. You're in the world, you're not of the world. A világban vagy, de nem a világból való vagy. Past, present and future all come together in the same moment. Múlt, jelen és a jövő találkozik ugyanabban a So pillanatban. you're tuned into all of it. És te mindre rá vagy hangolva, At the same time, you are beyond all of it. de ugyanakkor mindegyiken túl is vagy. Because this is the nature of God. Sadgun, Nirgun. Isten természete. In everything, in the creation, Mindenben jelenlévő, jelen van a at the teremtésben, same time always transcendent and beyond the creation. ugyanakkor mindig transzcendens, a teremtésen túl létező. So the long-term consequence of your practice És a gyakorlásod hosszú távú következménye can lead you to that state. And we might just have moments where we feel that. az, hogy ehhez képes vagy kapcsolódni talán csak pillanatokra, Okay, these are enlightening moments. ezek ilyen megvilágosító pillanatok, And liberation, Jivan Mukta, is when that becomes a permanent state. és a megszabadulás, amikor ez állandóvá válik, az a Jivan Mukta. People tend to go for one or the other, lost in time or space, or busy in the transcendent. Oh, time is an illusion, space is an illusion, and they're not really dealing with the life. Az emberek gyakran megrekednek egyik vagy másik szélsőségben, vagy beleragadnak a világba, térbe és időbe, vagy mindent maguk mögött hagynak, és azt mondják, hogy ez az illúzió. Reality is not either or. De a valóság az nem egyik vagy másik, It's in the balance of both. hanem a kettő egyensúlya. Okay, Saraswati Adi Kaur, I interrupted you. Excuse me for that, but is there anything else? No, thank you. But it also, it reminded me of a scene in a film called Interstellar. Eszembe jutott egy jelenet az Interstellar című filmből, where there's like a tessellate of all the dimensions and all time That's right. and love across times, dilation. amikor van egy ilyen dimenziók és idősíkok összecsúszása és a szeretet áramlása ezeken keresztül. And that's why we say the work you do in yourself will have impact in the past, in the present, and in the future. Ezért mondjuk, hogy a munka, amit saját magadon végzel,
hatással lesz a múltra, a jelenre és a jövőre is. Satnam. Okay. So, let's see. We are going to work on the structure of a thought. This is an interesting poem. I don't know if you'll find it interesting, but what is the deep inner structure of a thought? A gondolat struktúrájával fogunk foglalkozni, ez egy nagyon érdekes téma, nem tudom, ti is annak találjátok-e, de szerintem nagyon izgalmas, hogy mi a mély struktúrája egy gondolatnak. And we will explore what is beyond the mind, És megnézzük, hogy mi van az elmén túl, a little bit more about Shunya, beszélünk kicsit a sunyáról, and we have to check in anything else about your homework. illetve még kitérünk majd a házi feladatra, And what does all this mean for you as a teacher? és meg ez mit jelent számodra tanárként, And any unfinished questions you may have from the week. illetve a héttel kapcsolatos bármilyen kérdéseitekről is beszélhetünk. And have you identified your projection meditation? Megnézzük, hogy beazonosítottad-e a projekció meditációdat. When we have a thought, Amikor van egy gondolatunk, you know, the Buddhists say like it happens within 16 millionth of a second. a buddhisták azt mondják, hogy az 1 másodperc 16 milliómodnyi része alatt történik. And yet they can break that thought down also into 16 parts. De képesek ezt a gondolatot 16 részre bontani. The yogis, they tend to break a thought down into a little bit less. I'm going to just share this with you for a moment. Kevesebb részre bontják a gondolatot, mindjárt megosztom veletek ezt a képet. Can you write down these words for yourself? So we're going to talk about them. De magatoknak ezeket a szavakat kérlek. Antar, bantar, jantar, mantar, yantar, tantar, patantar, and sotantar. Ezek a szavak. Mhm. Did everybody get that? Mindenkinek megvannak a szavak? I'm waiting to see a few thumbs up, then I know you've got it. Mm-hmm. Mutassátok a hüvelyk ujjatokat, hogyha mindegyiket leírtátok. Okay. In case anybody didn't fully get it, somebody will write it in the chat. Ha nincs meg mind, akkor valaki beírhatná a chatbe őket. You will notice that every word contains antar. Láthatjátok, hogy mindegyik szóban benne van, foglaltatik az antár tő. Antar means, amongst other things, the inside. Antár többek között azt jelenti, hogy valaminek a belseje. What is the inside of the thought? Mi a gondolat belseje? Like the essence of the thought. Mi az eszenciája? The seed or the nucleus. A magja, az atommagja. The primal concept of the thought. Az elsődleges koncepciója. Thought is like a conception, isn't it? Yeah. A gondolat olyan, mint egy megfoganás, ugye? The initiation of the thought, A gondolat beavatása. which could also be linked to the idea of bij, like bij mantra, seed. Ami a bij, azaz maghoz is köthető. Okay. And we say, like in each religion, there's a antar. Their mantra has an antar. Azt
mondjuk, hogy minden vallásban létezik egy antár, a mantrájuknak van egy antárja, egy Jehovah or Yahweh for the Judas, for the Jews. zsidóknak Jehova, Yahweh. Then for Hallelujah for the Christians. keresztényeknek a halleluja, Then La ilaha illa Allah for the Muslim. ez a muszlimoké, Rama, Ra-e-ma, Rama. This is a Hindu antar. Ráma a hinduké, And Satnam is said to be the antar of the Sikh Dharma. és a Satnam, a Sikh Dharma antárja, Yeah, the Bij mantra. ez a mag mantra. Okay. Bantar. It's not easy now to translate these terms and understand it, but we're going to have a go. Nem könnyű megérteni és lefordítani ezeket a kifejezéseket, de megpróbálkozunk vele. It's called supporting structure. Ez Bantar, you mean? Bantar. We're on the second step. Bantar. A támogató struktúrát, szerkezetet jelenti. It has to start to have some construction to it. Kell, hogy legyen valamiféle szerkezete, konstrukciója. To give the antar some possibility to move into manifestation. Lehetőséget nyújt arra, hogy megtörténjen a manifestáció. Yeah. How is like the question, how will this idea become a reality? Abból a kérdésből fakad, hogy lesz ebből a gondolatból valóság. Like the gap, yeah? There's a gap has to be crossed. Segít lefedni azt a szakadékot, ami a kettő között van, gondolat és megvalósulás között. Jantar is said to be like a formula. Jantar az egy formula. It's starting to have dimension. Elkezd kiterjedése lenni, dimenziója. Say it like you have a point, then you have a line, and then you have an angle. Először van egy mag, azután jön egy vonal, majd egy szög. Yeah. So this is Jantar is giving dimension. Úgyhogy a Jantar az első, ami elkezd kiterjedést adni a gondolatnak. The science of angles and triangles coming in. Itt lép be az, amit a Kundalini jogáról szoktak mondani, hogy a szögek és háromszögek tudománya. It's very elementary what we're saying at the moment. Very elementary. Amiről most beszélünk, az nagyon elementáris. Then it comes to the mantra where it has a vibration. A mantárnál megjelenik a rezgés minősége. Yeah. It has a name. Nevet adunk a gondolatnak. Sometimes you recognize you have an idea, but you can't yet articulate it. Néha van olyan, hogy megjelenik benned egy gondolat, de még nem tudod szavakba önteni. It's still moving through Bantar and Jantar before it can have a word. Még mindig a Bantaron és a Jantaron halad keresztül, mielőtt szavakat találunk rá. So when we say that the pineal and the crown is creating thousands of thoughts every second, this is just like noise. It doesn't really have any articulation. Hát amikor azt mondjuk, hogy a tobozmirigy pillanatonként több ezer gondolatot termel, az igazából még csak egy zaj, még nem artikulálódott, nem fogalmazódott meg.
Even thoughts that don't even yet have sound as we normally understand the sound. És még ezen a ponton sincs hangja a gondolatoknak, abban az értelemben, ahogy a hangról beszélni szoktunk. Okay. I will we'll come back to that question, Saraswati. Just is there a line there in that Puri that makes you think that? If so, write it in so I know what you're referring to. I don't have that in front of me right now. Okay, mantra. Then yantar. Yantar is now all these angles and everything. It's become a whole mandala. Jantár az, amikor a szögek révén ez az egész egy mandalává alakul. It has a landscape to it. Egyfajta tájkép születik. Yeah. Like an architect drawing up the plans of a building. Mint amikor egy építész elkezdi megtervezni az épületet. You had an idea. Van egy ötleted, and you start to formulate, so bantar and jantar, you're formulating. és elkezded megformálni, bantar és jantar százítva, Then you give it a name. és aztán adsz neki egy nevet, Maybe it's got like a slogan. mondjuk egy szlogen lesz ez, And now maybe you want the bank to support you with this idea. és aztán lehet, hogy szeretnéd, hogy a bank támogassa ezt az ötletedet. Or you want your friends, or you want to bring it to your employees. This idea has to move out into the world. Vagy a barátaiddal szeretnéd megosztani, szóval azt érzed, hogy ennek a gondolatnak ki kell a világba. This is where tantra is going to happen. Ez az, ahol a tantra meg fog történni. Energetic relationship to the universe. Vagyis egy energetikai kapcsolat az univerzummal. You're going to interconnect your idea with the world around you. Össze fogod kötni a gondolatodat a körülötted lévő világgal. Is there a relationship? Does the universe mirror you with that in some way? Does it come to meet you in some way? Visszatükrözi ezt számodra az univerzum? Találkozik-e veled valamilyen módon? So like getting reflection, and feedback even. Hogy elkezdesz visszajelzéseket kapni, reflexiókat a külvilágból. This is tantra. Ez a tantár. I had an idea to buy an item and I went online. Volt egy ötletem, valamit vásárolni akartam, utána jártam online. Okay, and I found the item. Megtaláltam az adott cikket. Yeah, I can see the picture of it. Látom a képét. It has a name. Van egy neve. I can see how and where I'm going to use this item in my world. Látom, hogy hogyan fogom használni ezt a tárgyat a világomban. I've got to the yantar part. Ez a jantár részhez tartozik. Now I'm going to click pay. Aztán rá fogok kattintani a fizetés gombra. This starts the tantra. Ez elindítja a tantárt. Because now the company has a signal from me that I have invested and they have to now provide. Mert a cég kap egy jelet, hogy én befektettem, tehát nekik el kell küldeni számomra ezt a dolgot. Patantar. Patantár. So my package is on the way.
A csomag úton van felém, And I can track it. és én figyelemmel követhetem az I can útját. go online and I can see that it's is it still in Germany? Did it arrive in the Portugal customs? Where is my package? Figyelhetem, hogy megérkezett, vagy még mindig Németországban van-e, átjutott-e már Portugáliába, hol tart a csomagom. I have an idea. Van egy elképzelésem, My boss agrees. egyetért vele a főnököm, He gives me some time and maybe a budget to go on with my idea. ad nekem rá időt és költségvetést, hogy kidolgozzam az ötletemet. Now he wants a progress report. És most szeretne egy haladási beszámolót. This is Patantar. Ez a patentár. How's it going? What's the development so far? Hogy mennek a dolgok, hova fejlődött mostan. These are in the small scale, but this also has a much vaster scale to it. Ez ilyen kis méretekben történik, de van ennek egy nagyobb nézőpontja is. And that is where I have an idea and I generate a system, and this system is not only tracked within my lifetime, but it goes on to the next generations. Ugye, ami most történik, az nem áll meg az én életem ideje alatt, hanem a következő generációkra is hatással van. So Patantra can go much further than our everyday imagination in a way. A patentár sokkal messzebbre mutathat, mint ameddig a hétköznapi képzeletünk elér. Legacy, like a legacy. What am I leaving for the next generations? Ilyen például a hagyaték. Mit hagyok magam után a következő generációkra? I buy a piece of land. Veszek egy darab földet, I have an idea. van egy ötletem. A forest garden with fruit trees and berries, bushes with berries and Mondjuk egy erdőkertet akarok létrehozni, ami tele van gyümölcsökkel. so I'm somewhere on the I'm moving back and forth. Antar, bantar, jantar, mantar. I'm kind of oscillating, working it out. És ide-oda billegek, miközben ezt az egészet kidolgozom, így ezek között a lépések között mozgok. Tantar, I'm planting the trees. I'm asking people to come and help me plant the trees. A tántár fázisában megkérem az embereket, hogy jöjjenek, segítsenek nekem fát ültetni. But little trees like this, they take many years before they produce any fruit. De ezek a kis fáknak rengeteg évre van szüksége, mielőtt gyümölcsöt fognak hozni. How am I going to create some guarantee that even after I've gone, my children or my neighbors or somebody will maintain the development of this beautiful forest garden? Hogy fogom biztosítani azt, hogy miután én már elmentem, akkor is legyen valaki, a gyerekeim vagy a szomszédaim, akik gondoskodnak arról, hogy fenntartsák ezt a gyönyörű erdőkertet. Or when I go, it will be abandoned. Somebody will come with a big machine, cut everything down and build some apartment blocks. Vagy hagyom, hogy miután én elmentem, valaki jöjjön, és az egészet ledózerolja, és egy új lakóparkot építsen a helyére. And my ideas dies. És az én gondolatom így velem hal. So Tantra Szotántar is how far, what is the reach, what is the infinity of my idea? azt mutatja, hogy milyen messzire nyúlik, milyen a hatósugara az én gondolatomnak. What is its absolute fulfillment? What is its completion? Mi az ő kiteljesedése, az abszolút megvalósulása?
It may have a completion in time and space. Project is over, project is over. Elképzelhető, hogy ennek csak egy ilyen térben és időben megnyilvánuló dimenziója van, és akkor a projekt véget ér, ha ez megvalósult. But maybe I write a book about the project that gives other people ideas, and then there's a continuity, even if the project is finished. There's continuity. Lehet, hogy írok róla egy könyvet, és az majd másokat is inspirálni fog, így a gondolatomnak még azután is van hatása, miután a projekt már véget ér. So Tantra is like this. What is its completion? Within the time and space, or completing because it has self-reproducing, like Sebang. It can go on and on and on. Szotantár azt mutatja, hogy mennyire képes önmagát teremteni ez a gondolat, és tovább haladni a végtelenségig. Mm-hmm. So the legacy of teacher training is a good example. Például a tanárképzés hagyatéka az egy jó példa. I want to teach people yoga. Szeretnék az embereknek jogát tanítani. I teach people yoga. A jogát tanítok az embereknek. I die. Halok. They enjoy the practice. Ők továbbra is élvezik a gyakorlást. Will they die? Aztán ők is meghalnak. End of story. És véget ér a történet. I teach them to become teachers. De ha én tanárrá képezem őket, I teach them to see their students also as teachers of the future. akkor azt tanítom nekik, hogy ők is úgy nézzenek a tanítványaikra, mint a jövő tanáraira. So then, long after I have gone, the teacher training goes on and on and on and on. Sokkal azután, hogy én már elmentem, folyamatosan történnek a tanárképzések, és a tanítás tovább él. So the idea was not just to get students and teach students, but to train teachers. Úgyhogy nem az volt az eredeti gondolat, hogy tanítványokat tanítson, hanem hogy tanárokat képezzen. See, the Soul Tantra can be, I had 1,000, I had 10,000 students when I died. A Szotantár ez lehetett az, hogy amikor meghaltam, akkor 10,000 tanítványom volt. Or the Soul Tantra can be, I had 5 good students that I trained to be good teachers and good trainers, and they trained other trainers, and this has continuity for thousands and thousands. Vagy lehetett az, hogy nekem 5 nagyon jó tanítványom volt, akiket kiképeztem trénerekké, és azokon keresztül folyamatosan öröklődik tovább a tanítás, ezreket ér el. It's interesting to try to, when you start out with something, what is your antara? What is really the essence idea of what you're trying to project? Amikor valamit elkezdesz, akkor érdemes megnézni, hogy mi az ötletednek az antárja, mi az a mag, amit próbálsz kivetíteni. Okay. Saraswati Adi, I think that this pori, Antana Sifte Kena and Antana Karne Denana and Antana Vekansinan, this is already the Patantra Sotantra. This is like, can the idea that has already been described in the earlier poris, can it now have this endless? Ez annak a leírása, hogy az a mag, amit már az előző paurikban leírtunk, rendelkezhet ezzel a végtelen kiterjedéssel. Ant means end, but tar means to cross. Az ant azt jelenti, hogy vég, de a tár azt jelenti, hogy átlépni. So, to go beyond the end, don't think that there's an end. Tehát túllépni a végen, ne gondold azt, hogy létezik vég. Okay, people, how does it all look to you? Na, hogy tűnik ez? Milyennek tűnik ez nektek?
Antar. I invite you to respond to Tanya. She came in a little late. Can you tell her what is Antar? Tanya egy kicsit későn érkezett. El tudnátok-e mondani neki, hogy mi az az antár? Mhm. A mag az eredeti gondolat. Eszencia. Yes, go on, Semrit, say more. Mondj még róla mást, az eszenciája a gondolatnak. Igen. Egy ilyen elsődleges koncepció. Primary concept. Mhm. What does Gondolat mean? I keep hearing you saying this word. Gondolat means thought. Thought. Ah, okay. Mhm. Okay, the inside. Antar means inside, the inner essence of the thought. Yeah. Antár azt jelenti, hogy belül, gondolat belső eszenciája. Yes, Simrit. Lehet azt mondani, hogy szándék? Vagy az azért egy leegyszerűsített? Can we say it is an intention? Yeah, you're a bit quiet. Can we say that it is an intention? It's intention. How do you say that in Hungarian? Szándék. Because in English it's an interesting word because you have in, like inner, which is antar, but then you have tension. Ez egy érdekes dolog, az angolban a szándék szó azzal kezdődik, hogy in, ami azt jelenti, hogy belül, viszont a második része az, hogy tension, ami feszültséget jelent. And the tension already sounds a little bit like the banter starts. És a feszültség az már úgy tűnik, minthogyha a bántár kezdődne. Because there's energy there. Mert ott már van energia. You can just have the dry seed, Lehet, hogy csak a száraz mag van, but there's no context, there's no heat, there's no moisture, there's no soil, there's no possibility for the seed to do anything. It's just sitting on the plate, dry seed. This is antár, right? This is antar. Antár állapotában a mag az még csak száraz, ott csücsül a tányéron, még nincs energiája, még nem mozdul semmi felé. It doesn't even feel attention. Még nem is érzi a figyelmet. Put it in the soil, Tedd bele a talajba, and then it's getting like there's something happening around me, what's going on? és akkor elkezdi érezni, hogy valami történik körülötte, mi folyik itt. That's like the soil and the water and the heat. Remember, this is the supporting structure. Bantar, the supporting structure. És a mag számára a hőmérséklet, a víz, a talaj, az a bántár, a támogató struktúra. Yes? Go on. De hogy ugye mondott rá példákat, hogy melyik vallásnak mi a Bij mantrája, és hogy ha a szátnámot elüntetjük az elmébe, akkor az ott elkezd azonnal dolgozni. You said that certain religions has a Bij mantra, but if we put Satnam in the mind, it immediately starts to do its job. Because there's an environment. Igen, mert van egy környezet. Same. Like you put the seed in the soil. Ahogy a magot elveted a talajba. But if you just write Satnam on a piece of paper and leave it there, nothing's going to happen. Ha leírod a Satnamot egy darab papírra és ott hagyod, akkor semmi nem fog történni. But you put it in the soil, De ha belehelyezed a talajba, then this tension starts. akkor megindul egy feszültség. I remember it. The very first time the teacher told me, inhale sat, exhale nam, I'm like, oh, what's going on here? What's this doing? What's happening? Emlékszem, amikor először mondta nekem a tanárom, hogy belégzéskor szatot zengesek, kilégzéskor nem volt,
egyből felkaptam a fejem, hogy mi történik itt. Yeah. Yes, you? Yeah. Csak ezzel kapcsolatban csak az volt, hogy még egy gondolat, hogy a gondolat olyan, mint a megfoganás, tehát ez az Antárhoz említette. Csak ennyi. I just wanted to add that Antar is like the moment of conception. You said that. Vagy nem az Antár, hanem a gondolat, a maga a megfoganás. It's a concept. Hold on. It's a concept. Az Antar egy koncepció, And when the seed and the egg get together, then you have conception. és amikor találkozik a petesejt és a mag, akkor van a megfoganás. And that's already Bantara starting. De ez már a Bantar kezdete. The concept leads to conception. A koncepció vezet el a fogantatáshoz. Mm-hmm. Is there anything else? How are you doing? How does it speak to you to realize that the thought has these very distinct? Hogy hat ez rátok, mit gondoltok ezzel kapcsolatban, vagy hogy hat rátok az, hogy látjátok, hogy a gondolatnak van egy ilyen fajta felépítése? I'll give you a little challenge. Adok egy kis kihívást. You go in your group Menjetek a csoportotokba, and you test out. Take an idea. teszteljétek, vegyetek elő egy gondolatot, And see if you can then develop the stages of it. és nézzétek meg, hogy ki tudjátok-e dolgozni a stádiumot. Yeah. I think that's enough. Do you need to ask any questions before trying that out? Részemről ennyi elég. Van-e bármi kérdésetek, mielőtt kipróbáljátok ezt? Are you willing to challenge yourself with this? Vagy hajlandóak vagytok belelépni ebbe a kihívásba? Explore your creativity here. Fedezzétek fel a kreativitásotokat. Mm-hmm. Nobody is shaking their head. Only one person is nodding their head. Senki sem reagált a fejével. So we're just gonna try it and see. Úgyhogy próbáljuk ki. Nézzük meg, mire juttok. Yeah. 15 minutes. See how far you get. 15 perc, nézzétek meg, hogy milyen. Take an idea and then elaborate the idea and identify these stages. Ragadjatok meg egy gondolatot, dolgozzátok ki ezeket a stádiumokat. And in your group, several of you might have a different idea and you can support each other to evolve the idea. És a csoporton belül mindenkinek valami más gondolata lehet, és támogassátok egymást a gondolat. It can be a simple thing like, okay, food Lehet egészen egyszerű dolog is, mondjuk étel, or hunger éhség, or thirst. vagy szomjúság. It can also be new job. Lehet egy új munka is. Anything. Bármi lehet. Let's see what you get. Nézzük, hogy mire juttok. 15 minutes, Satnam. 15 perc, nem. Satnam, everyone. Nem mindenki. So, group 3. 3-as csoport. Do you have one? What's your best example you came up with? Mi a legjobb példa, amivel előrukkoltatok? However far you got, don't worry. Just let's see what we have. Bármeddig is jutottatok, ne aggódjatok. Satnam, megpróbálom én összefoglalni, hogy mire jutottunk. Nem biztos, hogy jól gondolkodtunk, de a új munka kapcsán készítettünk egy ilyen.
We try to make the process based on the idea of a new work. Tehát az első az, hogy először is ugye megfogalmazzuk az Antár, hogy mire van szükségem, hogy egy új munkára. So the Antar, what we need is a new job. Akkor a másodikban azt gondoltuk, hogy elkezdenénk ilyen kutatást, felmérés, így kutakodni az elmémbe, hogy milyen lehetőségek vannak. The second, I start to explore in my mind what are the possibilities. Hogy milyen utakon tudom ezt megközelíteni. In what ways I can approach this idea. És akkor a hármasban azt gondoltuk, hogy egy ilyen brainstormingos, tehát hogy egy ilyen tervet összeállítani. In the third phase, we thought to create like a plan, like a brainstorming. Mm-hmm. És akkor a következőbe, a 4-esbe, a Mantárnál azt gondoltuk, hogy egy ilyen, megjelenne egy ilyen letisztultabb tervnek a képe. Tehát, hogy mikor írok, kinek küldök önéletrajzot, kit hívok fel, hogy indulok el. In Mantar, a more clear plan appears, like how I start, whom I write an email to, whom I call. És akkor az 5-ösbe azt gondoltuk a Jantárnál, amikor már konkrétan írunk erről egy ilyen to-do list, tehát hogy mit kell csinálnom, tehát valahogy megfogalmazom írásba is. At Yantar, I already write down what I actually have to do. Például a kontaktokat, vagy az önéletrajzot, és akkor a 6-osnál van az, I hogy... write down the contacts or my CV. És akkor a következőnél, a 6-osnál, ott már konkrétan el is készítem ezt, és hogy fel is hívom azokat az embereket, akiket gondoltam. In the next phase, I actually write these things and call these people. És akkor a következő az pedig egy ilyen megvalósulási terv lett volna szerintünk. Tehát hát igen, hogy hova fejlődhet ez az egész, ugye azt megnéznem ebbe a megvalósulási tervbe, hogy mi lenne egyiknek, másiknak a végeredménye. And the next is kind of manifestation plan, checking how far this can go, what can be the outcome of this. És hát utána a következő pontnál volt az, hogy azt mondtuk, hogy megvizsgálnám, hogy ez hogyan hat a velem együtt élőkre, az én egész életemre, és hogy mit adhatok át esetleg ebből majd másoknak, az ő rájuk való hatást. And in the next one, I check what can be the effect of this change in my life and to my environment. And then hopefully you get a job. Remélhetőleg lesz egy új munkád is. So Tantar would be that you got your job. A tantár az az lenne, hogy megvan az új munkád. Yeah. I think in the mantra stage could be useful that you actually define, okay, am I looking for this kind of a job or that kind of a job? Kind of which field or which kind of profession or role am I looking for? That you name it a bit more clearly. A mantár fázisban szerintem hasznos megfogalmazni, hogy milyen jellegű munkát keresel, milyen szakmában szeretnél munkálkodni. Jobb, ha pontosan megnevezed. It's an important moment. If it's too narrow, you limit the possibilities. If it's too broad, it's scattered around, it's too dispersed. You're not going to find the job. Ez egy fontos pillanat, mert ha túlságosan leszűkíted, vagy túl pontosan nevezed meg, akkor leszűkíted a lehetőségeket, ha viszont túl tág, akkor nehéz lesz megtalálni a neked való munkát. Interesting to think of mantra as a bit like a bridge from moving from the inside to step towards the outside.
A mantra fázisra jó úgy gondolni, hogy ez egy híd aközött, hogy belülről kilépek a világba, vagy kivetítem a világba a gondolatot. Even if you haven't shown anyone your CV yet, but by writing it, you've really committed something. Még hogyha nem is mutattad meg senkinek az önéletrajzodat eddig, de már megírtad, az már egy elköteleződést mutat. Line has been crossed in a way. Yeah. Tehát valamilyen módon már átlépted ezt a határt. Thank you, Satnam. Thank you, Satnam. Köszönöm. Group 2. 2. csapat. Megpróbálom összefoglalni, hogy mi mire jutottunk, és aztán majd a többiek módosítanak, kiegészítenek. I try to make a resume, and then the others will add if they think there's something more. Nekünk a gondolatunk, vagy amit így végig szerettünk volna vinni ezeken a fázisokon, az a kosár. Our initial thought was the cart, how do you call it? Az a kosár, amiben az online vásárlásnál. Fonott kosár, vagy hát ilyen ez az veszőből szőtt kosár. Basket. Yeah, maybe. Okay, container, something of a... Okay. És akkor először, ahogy beszélgettünk, azt gondoltuk, hogy az antár maga a kosár. In the beginning, we thought that antar is the basket itself. De aztán rájöttünk, hogy az antár az valószínűleg az, amikor ott vagyunk az erdőben, és ott van alma is, meg gomba is, meg többféle növény, és azokat egybe szeretnénk hazavinni. But then we realized that probably antar is when we are in the forest and we see apples and mushrooms and we all want to bring them home together. És akkor utána a bántár és a szántár fázisában így a körül forogtak a gondolatok, hogy akkor mire jó a kosár, mi mindenre való, hogyan tudjuk használni. And then in the stage of Bantar and Jantar, we were thinking about, okay, what is the basket good for? What can we use it for? És aztán a mántár fázisa az, amikor maga a kosár, mint gondolat megfogalmazódik ezekből az ötletekből. And then in the mantar, we actually come up with the idea of the basket. És akkor a jántárnál kezdjük el megtervezni, hogy hogyan is nézzen ki, és akkor mi azt azonosítottuk, hogy a jántárból így a bantár, szántár, mantár fázisokon így többször keresztül megy a kosár gondolata. And in Yantar, we start to plan how it looks like, and we understood that the idea of basket actually goes through the phase of Bantar, Jantar, and Mantar different times. És akkor utána elkezdünk ágakat gyűjteni, vesszőket a fonáshoz, vagy elmegyünk a szövőhöz, és beszélgetünk vele a kosárról, az ötletünkről, ez a tantár. At Tantar, we start gathering the sticks, I don't know how they call the little branches, or we go to the person who prepares the baskets and we talk to him or her. És akkor a patántár maga a gyártásnak a folyamata, hogy szövegetjük a kosarat, kiderül, hogy ez a vessző nem jó, lecseréljük. Patantar is the phase of actually creating the basket. Some of the branches we need to change, some work, some don't. És a szotántár, amikor pedig rájövünk arra, hogy mennyi minden másra is jó a kosár, nem csak almát, meg gombát hazavinni, hanem rengeteg felhasználási módja lehetett, és emiatt így el tud kezdeni terjedni. And at Sotantar, we realized that actually
Our basket is not useful only for our apples and mushrooms, but can be used for Right. other purposes. Okay. Yes, a little bit rough in the beginning parts, but it comes out clear. Thank you. Kicsit nyers volt az első részeknél, de a végére letisztult. Köszönöm. Also makes me think banter sounds also a little bit like there's a need. Banter úgy is tűnik, hogy megfogalmaz valamiféle szükségletet. That creates the tension, which is the charge, the energy is going to be used to accomplish. Ez hoz létre egy feszültséget, amit arra használunk, hogy megvalósuljon a dolog. And then there's a rough idea, container, some kind of container. És akkor megjelenik egy valamilyen tároló eszköznek a nyers képe, gondolat. Somehow the first idea, the antar sounds almost just like collect the apples, kind of. Az antár, a kezdeti gondolat, az olyasmi, mintha egyszerűen csak azt mondanánk, hogy össze kell gyűjteni az almát. And so it's interesting that when you get then to the jantar and mantra, you actually start a new antar. És mire eljön a jantárhoz és a mantárhoz, egy új antárt hozol létre. Yeah. So there are layers, yeah? One thought attracts another thought, and that thought also goes through that cycle. Több réteg van, mert egyik gondolat vonzza a másikat, és ez az új gondolat is ugyanezeken a ciklusokon megy keresztül. Satnam. Thank you. Yes, group one. Egyes csoport. Hi. Yeah. But, well, we didn't decide who was going to actually talk about this. So we had a few ideas. Each of us kind of talked about something that, you know, was potentially the antar and that would move forward. Ennyien beszéltünk valamilyen mag gondolatról, amit tovább fejlesztenénk. So I'll go with the one that we talked about that was the idea for me, I suppose. Arról beszélnék, ami az én gondolatom volt. Which was I would like to create a band, a music band, a kirtan band. Okay. Az volt, hogy szeretnék létrehozni egy kirtán zenekart. Because I play with one other person and she's not always available or cannot play or want to play. Mert egy valakivel zenélek együtt, de ő nem mindig elérhető, nem akar mindig zenélni. So that's the antar, is the wanting to create this something. Ez az antar, hogy szeretném létrehozni ezt a valamit. And then the jantar is like, how do I go about this? So then the thought to invite other people. Úgyhogy sorry, you said jantar, no bantar. Oh yeah. So banter, yeah. Bantar is that need, yeah? There's a need for something more, expansion. Yes, so me on my own is great, but I would like to expand into something more. Right, so A kiterjedés, amikor megjelenik egy szükséglet, valami többre van szükség. so the antar is something like that, yeah? Expand the group, expand the band, expand this former, kind of. Tehát az antár az, hogy ki kell terjeszteni ezt a már meglévő formációt. Okay. And then the formula would be to think about who else I might invite or to talk to that maybe knows other musicians that would like to get involved. A következő az a formula lenne, hogy kit szólítok meg ezzel, kit hívnék meg, vagy kivel beszélnék, aki ismer zenészeket. And then the mantra would be to then communicate to those people and ask them if they would like to get involved. A mantra az lenne, hogy kommunikálok ezekkel az emberekkel, és megkérdezem, hogy szeretnének-e bekapcsolódni. And then I suppose the plan could be when could we get together to rehearse to make this group happen? A terv az lenne, hogy mikor tudnánk összejönni, próbálni és létrehozni ezt a zenekart. Can I elaborate a little bit here?
Kicsit Please do. kidolgozhatnám jobban. I think the yantara will be interesting to think, okay, so I have a percussionist, so I have somebody who plays the wind, I have somebody who does strings, I have somebody who's good with the vocal. It's like mapping out. I've talked to a lot of people, but can I see actually all the parts? This is the mandala, yeah? Can I see that coming together before I actually invite them to the tantra? Mhm. Mhm. Yeah. Arra az lenne, hogy rajzolok magamnak egy térképet magam elé, amiben összefoglalom, kik vannak a képben, kikkel beszéltem, kik a And potenciális. even also, even there is also just imagining like, would this person get on okay with that person? Vagy az is része lehet ennek a lépésnek, hogy gondolom, hogy ez az illető jól tudna együttműködni azzal So a másikkal. you're going to be moving back and forward between jantar, mantar, and yantar as you talk to people and you formulate and you draw it out, and how until the picture starts to get, okay, I think I've got it. I think I've got a good group here. Now I'm going to invite them. Szóval a jantar, mantar, jantár között ugrándozol, amíg így ki nem rajzolódik teljesen a kép, és amikor már ott van, látod magad előtt, akkor lépsz tovább, és hívod be őket a tántárba. Yeah. And then the original idea was that I don't even need to be involved. That if there was enough people come together, then we could create something with the seed, but not necessarily have to be me there. It could just be a thing on its own. És az eredeti gondolat az volt, hogy nem is kell feltétlen, hogy én része legyek ennek a zenekarnak, hogyha van elég ember, akkor ez nélkülem is megvalósul. Are you now already at the Sotantar? Már a Szotantárban vagy? I have yantra, tantra, then patantra. Is there something between? The yantra was you see the mandala. Yeah. The tantra, you invite them all to interact and see what the feedback system loop is. A jantra az volt, hogy látod a teljes mandalát, a tantra az az, hogy behívod őket. And then per tantra is like progress report, remember? Patantra ez a fejlődési számoló. Because even there it might be, not every idea will have this, but with this kind of an idea, you can backtrack a little bit and like, no, I want to change the constellation here. So the yantra changes. Mert itt még mindig van lehetőség, hogy kicsit visszalépj és újra tervezzél, átrendezd a jantrát. This isn't really working. I need to bring in somebody else. This person's too flaky. They're not turning up. Ez itt nem működik, az az emberrel nem lehet jól együttműködni. Yeah, so I talked to somebody else. So yeah, so mantra, yantra, patantra could still be some back and forward movement. Kell valaki mással beszélnem, úgyhogy itt is még a jantar, tantár, patantár között lehet oda-vissza mozgás. And then at a certain point you feel, I've got a band. Aztán egy bizonyos ponton azt fogod érezni, hogy megvan a zenekarom. They're enough interactive and committed together that even if I were out of the picture, it will go on. This will be the tantra. Ők annyira be vannak vonódva, és annyira elköteleződtek, hogy akkor is tovább csinálnák ezt, hogyha én esetleg kilépek a képből. It's an interesting model because you can look at different musical bands, how in some cases, when a key member left, the band broke up. And in other cases, somebody left, they got a new drummer, but it's still the same band. Same name, it's going on. És azt érdekes látni, hogy vannak zenekarok, ahol amikor egy kulcsfigura kilépett, akkor szétesett a zenekar, de vannak olyanok is, ahol valaki kilép, és akkor jön helyére egy másik, de ugyanaz a zenekar marad továbbra is. And if the band breaks up, the Sotantar is whether their music is forgotten or whether now even those people are long gone, they've all died, but we're still playing their music. Sotantar azt is megmutatja, hogy amikor egy zenekar felbomlik, akkor a zenéjük tovább éle, még mindig hallgatjuk őket, vagy elfelejtjük.
So yeah, the band might make a recording. Úgyhogy lehet, hogy a zenekar felvételt is készít. And that gives another level of Sotantra. És ez a Sotantarnak egy másik szintet biztos. I think I missed Sotantra. Did I miss that? It was a little vague, and that's why I'm exploring it to this level now with you. It was a little vague when you put it out. Yeah. Igen, egy kicsit homályos volt, ezért próbálom jobban kifejteni most. More clear now, I think so, yeah? Mhm. So the Patantra is that after the Satantra? No. Sotantra is the last. The last. Okay. Mhm. Yeah. Satnam, thank you. Mhm. Okay, everyone. Now it's not going to be that, you know, every thought you have, you're going to go, okay, yeah, I must check. Jantra. It's obviously not going to happen like that. Ne aggódjatok, mostantól nem az lesz, hogy minden egyes gondolatotokat majd ilyen részletességgel kell kielemezni. But ideas that you feel like this is important and I really want to gravitate this idea. I really want this idea to incarnate. De azokkal a gondolatokkal, amikről azt érzed, hogy ezek igazán fontosak, és tényleg szeretném, hogy megvalósuljanak, It is worth to break that down, to see the stages, because so many people come up with great ideas, but they fail. akkor érdemes lebontani ezeket a fázisokra és végigmenni rajta, mert nagyon sok ember áll elő nagyszerű gondolatokkal, de mind kudarcot. You know this idea, it's a common practice. A woman gets pregnant. She doesn't necessarily tell everybody until after the 3rd or 4th month. Tudjátok, például a várandós nők is, amikor megfogannak, általában 3., 4. hónapig nem mondják el semmit. Because in the first 3 months it's more fragile, maybe there'll be miscarriage, maybe the soul isn't going to choose. Mert az első 3 hónap az még olyan törékeny, sérülékeny, lehet, hogy a lélek mégsem minket választ, lehet, hogy elvetél. So you don't cross the mantra, you don't go out and tell everybody, hey, everybody, I'm pregnant. Úgyhogy nem lépik át a mantrát, nem mondják el mindenkinek, hogy Because if it doesn't work out and you have a late menstruation and then you've told everybody and then everybody's saying, hey, how's the pregnancy going? And it's like, well, actually... Ha elmondod, és úgy alakul, hogy mégsem marad meg a baba, és közben már kérdezik tőled, hogy na, hogy vagy, hogy alakul a várandóság. So it's important actually, with many ideas need to be held for a while and kind of matured a little bit inside of you before you decide, like, who do I talk to about this and when? Úgyhogy igazából minden gondolatnak kell egy kis idő, amíg még magunkban tartjuk, hagyjuk érlelődni, formálódni, és meg kell nézni, hogy mikor és kinek beszélünk róla. If you keep it for yourself too long and you don't take it out to anybody, it's just going to dry up inside you. Nothing's going to happen. Mert hogyha csak magadban tartod, és senkinek nem beszélsz róla túl sokáig, akkor elszárad benned. On the other side, if you don't at a certain point get out there, you don't get a tantra, you don't get feedback, you don't get some, hey, yeah, I like your idea. Hey, I want to support you. Let me offer you this and this and this. És hogyha nem lépsz ki vele időben, akkor nem kapsz róla visszajelzést, nem kapsz hozzá támogatást. Lehet, hogy valaki azt mondaná, hogy nagyon szeretem az ötletedet, ezzel és ezzel tudlak támogatni. All the way through, antar, yeah, ba antara, ja antara, ma antara. You want that the idea is still honored and carried. Ugye minden fázisban ott van az antár, tehát azt akarjuk, hogy az eredeti gondolat minden egyes fázisban figyelembe legyen véve, és végigvigyük a születést. With a group, you come up with an idea, the group grab it, say, yeah, great idea, and off they go, and they start constructing a whole thing, and then at the end of the day, you'll think, this is absolutely nothing to do with my idea. Az is lehet, hogy egy csoportba viszed be a gondolatodat, mindenki azt mondja, nagyszerű, elkezdenek rajta gondolni, és aztán a nap végén meg azt látod, hogy ami megvalósul, annak már semmi köze az eredeti gondolatokhoz. Somebody else pushed their antar into the situation, and the antar I
put forward has not been carried. Valaki menet közben a saját antárjával termékenyítette meg ezt a gondolatot, és a te antárod meg elveszett útközben. So yes, from time to time it's worth slow everything down and check the stages. Úgyhogy érdemes időnként lelassítani, és megvizsgálni az egyes stádiumokat. So I ask you two things. Do you understand? Do you have any questions? Két kérdésem van. Az egyik, hogy értitek-e ezt az egész folyamatot? Van-e kérdés ezzel kapcsolatban? And I ask you, what do you take away from this? What sense do you get from this? És a másik kérdésem, hogy mit visztek ebből magatokkal? Milyen benyomást keltett bennetek? Can you tell? Megmondanátok? Yeah, Saraswati Adi. I feel like empowered by this. This feels good, this formula. Megerősödve érzem magamtól. Jó érzés látni magam előtt ezt a formulát. And I've got a question around, Setanta and this legacy and this thing that carries on, like, with the teachings and the golden chain. Szotantárral kapcsolatban van kérdésem, és ezzel a hagyatékkal, ami keresztül öröklődik az aranyláncolaton. Yeah, and just, how yeah, I'm not sure what my question is, but if you have an idea, don't know how to describe it, but it feels like just this never-ending circle. And maybe there's this Setanta that's carried on, and then you get an antar of it, and then it just... Are you saying that your antar is influencing the Sotantar of another thought? I feel like I have an idea, but it's just carrying on the Setanta, the legacy, or just kind of serving that. Hogy valami olyasmit érzek, hogy az én antárom az csak tovább viszi a szotantárját egy másik gondolatnak. Number 11. 11-es szám. The two antaras can sit together. Két antár együtt ülhet. Teach to master. Sorry? Teach to master. Mind a kettőt ki kell fejteni. The antar of the teachings, legacies going on. A tanítás antárja, hagyatéka megy tovább. And the antar of self-mastery is going on. És az önmagunk mesterévé válásának az antárja is halad ezzel párhuzamosan. Do you see that? There's parallel. The two antaras can go together. És a két antár együtt járhat egymással párhuzamosan. I benefit from serving the legacy. Not only the legacy benefits from my service. Én is, az én hasznomra is válik az, hogyha szolgálom a hagyatékot, nem csak a hagyatéknak tesz jót az, ha én szolgálom őt. It's not a competition. És ez nem egy versengés, A collaboration. egy együttműködés. I win, the legacy wins. Ha én győzök, akkor a hagyaték is győz. Az örökség is győz. Do you see that? Látod? Come on. What's happening? What's the puzzle here? It feels more circular to me than parallel, though. It feels like it's just like a continuous kind of never ending. It's just like the eternal return or something, it's just... Nekem ez az egész folyamat, meg együttállás valahogy ilyen körkörösnek, végtelenszerűnek tűnik, nem párhuzamosnak. Continuity of self. Az én kontinuitása. And remember that when you get to Karamkant, fourth blue ether, És amikor a negyedik kék éterbe érkezel,
Naho Marina Tagejai, you do not have to come back in this cycle of reincarnation. Akkor nem kell visszajönnöd ebbe a reinkarnációs ciklusba. You may, but it's an option, it's not an obligation. Jöhetsz, de nem, ez nem kötelező, hanem csak egy lehetőség. In Christian terms, it's like the story of the sitting on the right-hand side of God, parallel. Keresztény terminusban ez azt jelenti, hogy az Isten jobbján ülni. Yeah, I with the, you know, when you said you don't have to, you know, I feel, yeah, I feel like there that element of choice, you know, or I've had a thought before that if there's still suffering on earth with humanity or someone that I love, I feel like how would you choose not to still serve and try to help? Azt érzem, hogy ha nem is kötelező visszajönni, de ha még mindig van valahol szenvedés a világon, akkor hogy választhatnád azt, hogy nem jössz vissza szolgálni? That's called attachment. Attachment? Attachment, yes. Nevezik ragaszkodásnak. And yeah, it's having the illusion that you can rescue the world, save the world. Annak az illúziója, hogy megmentheted a világot. It doesn't contain the humility, God's will be done. És nincs benne alázat, annak a tudása, hogy Isten mindenről gondoskodik. Who am I to insist? God, I must incarnate to help that person. Ez egy önelégült gondolat, hogy azért akarok visszajönni Isten, hogy segítsek annak az embernek. Circle is just number 10. Number 11, you see, thoughtless, shunya, no thought. You had a thought, oh, suffering, help that person. It's a thought. A kör az a 9-es szám, a 11-es a sunya, a gondolat nélküliség. Ott már nincs ez a gondolatod, hogy segítenem kell a szenvedőknek. No thought, no thought. Ott nincs gondolat. Aware of, sensitive, conscious of everything. Tudatában vagyok mindennek, But you don't have any reactive thought to any of it. de semmire nincs semmiféle reaktív gondolatod. Somebody asked, what is your opinion about that? Why I have to have an opinion? It is what it is. Valaki megkérdezi, hogy mi a véleményem valamiről. Miért kell, hogy legyen róla véleményem? Az, ami. This is called 0 point. Ezt nevezik zérópontnak. You are 1 point on the infinite circle. Egy pont vagy a végtelen körön. And you are one with the one. És egy vagy az egyetlennel. If it is God's will, I will return. Ha ez Isten akarata, akkor vissza fogok térni. I do not have an opinion about it, Nincsen róla véleményem, because that's a thought. mert az egy gondolat. Shunya is no thought. Sunya viszont azt jelenti, hogy nincs gondolatom. You have a thought, you get attached to the thought. Hogyha van egy gondolatod, akkor le is kell tesztelned. Apples, food, need to collect. Now there's an attachment. Vagyis, hogy ragaszkodni fogsz a gondolathoz. Alma, le kell szedni, akkor van itt egy ragaszkodás. I'm not saying it's wrong, it's just that's the play of life. Nem mondom, hogy ez rossz, de ez az élet játéka. Apple falls to the ground, apple has a seed makes a new tree makes a new apples. Yes, cycle of the life and the death. Leesik az alma a földre, az almában mag van, az megtermékenyíti a földet, új almafa nő, tehát hogy van egy élet és halál állandó körforgása. 10. Ez a 10-es. But 11 is no more circle. De a 11-esben nincs többé kör. God and me and God are one. Én és Isten, Isten és én egyek vagyunk. Do you get the difference? Értitek a különbséget? Simran.
Nem baj, ha egy kicsit hosszabb lesz ez? It be a bit longer. Longer what? But I say, can it be a bit longer? I'm not sure I understand. He Longer. wants to talk a lot. Minél hosszabb. What should be longer? I'm lost here. I don't know. She asked if what she says if it can be a bit longer. I guess she wants to go into some details. I don't know. Okay, let's go. Hogy ez is talán így a 8-ashoz kötődik, és két tapasztaláshoz, vagy két kérdéshez, ami azzal kapcsolatos, hogy vannak dolgok, amit nem tudok felmérni. So my questions are related to stage 8, that there are things that I'm just not able to measure in advance. És az egyik tapasztalás az az én tapasztalásom, One of the experience related to this is mine. például az, hogy egy darabig azt gondoltam, hogy én választottam a kundalini jogát, For example, for a while I was thinking that I chose Kundalini Yoga, de aztán egyre inkább azt kezdtem érezni, hogy ez fordítva van. but then I started to feel that it was quite the opposite. És hogy én sose gondoltam azt, tehát hogy én nem akartam sose Indiába menni. And I never wanted to go to India. És 2017-ben egy hét alatt 2 tanítványom megkérdezte a Kundalini joga órán, hogy mikor viszem őket Indiába. In 2017, 2 of my students asked me within 1 hour, when will I bring them to India? És ez így nagyon hamar elkezdett manifestálódni, így kitűztünk egy utat, egyből jelentkeztek rá 14-en, And very fast it started to manifest itself. We set a date and immediately 14 people signed up for it. és elutaztunk, úgyhogy ősszel kerültünk oda. And we went and we arrived there in the fall, autumn. Szóval én soha nem akartam Indiába lenni, és mégis ott voltam. I never really wanted to be in India, but still I found myself there. És tele volt csodákkal ez az út. And this trip was full of wonders. Például csak mondok egyet, hogy bementünk az aranytemplomba meditálni, és tartottuk ezt a kéztartást. Vagy hát ugye a medence körül. For example, just one of them, we went into the Golden Temple and we were around the pool and we were holding this mudra, meditating. This mudra. És ezt látta egy idősebb szik férfi, And an elder Sikh man saw us doing that. és megszólított minket, And he came to us hogy kundalini jóga gyakorlók vagyunk-e, and asked us if we are Kundalini Yoga practitioners. mert látta ezt a mudrát. For this mudra. És akkor elmesélte egy történetet, hogy ő Angliában él a családjával, And then he told us a story. He lives in the UK with his family. és 24 éves korában találkozott Yogi Bhajannal. And he was 24 when he met Yogi Bhajan. 24 éves korában ő nagyon dadogott, tehát hogy egész életében dadogott. And I don't know what's the name of this problem when people are not able to talk continuously, but their speech Stuttering. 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 Was stuttering. És valaki azt javasolta neki, hogy létezik egy Yogi Bhajan nevű ember, menjen el hozzá, és meg fogja szüntetni a dadogását. And someone suggested him to go to find this man called Yogi Bhajan. He will help him. És elment egy nyári táborba. He went to a summer camp. Yogi Bhajan adott neki egy személyes kriát. Yogi Bhajan gave him a kriya. 2 hét alatt kijött a dadogásból. His problem passed in 2 weeks. És Yogi Bhajan még 9 éven keresztül foglalkozott vele, vagyis így mentorálta.
And Yogi Bhajan kept mentoring him for 9 more years. És aztán elérkezett Guru Ramdas születésnapja, és azt vettük észre, hogy Guru Ramdas születésnapján ülünk az Arany templom, de ezt senki nem tervezte meg, ez nem volt kitalálva. And then birthday of Guru Ramdas came and we found ourselves sitting in the Golden Temple, but we didn't plan this ahead. És hogy olyan érzésem volt az egész úttal, hogy ezt nem én csinálom. And during the whole trip, I felt like it's not me doing it. Hogy ez egy sokkal nagyobb erő, és én ezt úgy éreztem, hogy ez Guru Ramdasnak a teremtése rajtam keresztül. I felt that a much greater power than me is operating here, and it felt like it's the manifestation or creation of Guru Ramdas through me. Nem nekem, hanem rajtam keresztül. Not for me, but through me. És hogy nekem egy óriási bizonyosságot adott. And it gave me a huge certainty. Tehát, hogy ez az egyik kérdés, ugye, hogy ez a 8-as pont, hogy tele van olyan dolgokkal, amit egyszerűen nem tud az ember előre felmérni, mert The stage 8 is full of things that we just cannot project in advance, cannot foresee. és ehhez kapcsolódik az, ami Yogi Bhajannal történt, hogy az, ami körülvette ugye ezt ami pár évvel ezelőtt történt, hogy ugye kijött ez a könyv, és így betámadták, hogy ezt sem lehet felmérni, és akkor ez például milyen gondolatnak a megvalósulása? So, for example, all the allegations and everything that happened around it related to Yogi Bhajan is also something contained in the Satantar which couldn't be seen in advance. But I'm wondering what kind of antar is the manifestation of what happened? Satnam, thank you. I don't necessarily have the answer, but I'll make one or two comments. Nem tudom feltétlenül a választ, de van néhány hozzáfűzni valóm. In a very early lecture, Egy nagyon korai lectben, 71, 72, 71-72 körül, or any of these accusations were supposed to have happened even before all of that. még azelőtt, mielőtt ezek a vádak valószínűleg, vagy vádak történhettek, Yogi Bhajan says, day will come when I will be known as the most wretched man. Means like lowly, poor, dirty, unwanted, worse than a beggar. Lesz egy nap, amikor én leszek a nem kívánatosabb, nyomorultabb személy, But it's my privilege de ez az én privilégiumom, to share with you hogy megosszam veletek the technology of Kundalini Yoga, a Kundalini Yoga technológiáját, the quantum technology of Shabad Guru, a Shabad Guru kvantum technológiáját, and the White Tantra Yoga. és a fehér tantrát. Okay, so we're saying that the Sotantra cannot be known, but one who deeply, deeply meditates does understand the Sotantra. Azt mondjuk, hogy a Sotantárt nem lehet előre tudni, de aki nagyon-nagyon mélyen meditál az Antaron, az érzékelheti a Sotantárt. So he was seeing then that he will be put on a pedestal, he will be knocked off the pedestal, Ő látta már akkor is, hogy őt piedesztára fogják emelni, és onnan le is fogják lökni. but what he's saying when he says, this is my privilege, he's saying, this is the Sotantra of the legacy. I'm passing to you, and maybe you will pass it on. De azt mondja, hogy ez az én privilégiumom, hogy én továbbadom számotokra ezt az örökséget, és talán ti is továbbadjátok majd. And many, many times he says, yeah, I'm just telling it to you as it was told to me.
És sokszor elmondja, hogy én csak azt mondom, amit nekem mondtak. Don't change it, don't add anything, don't take away, pass it on. Ne változtasd meg, ne vegyél el belőle, ne adjál hozzá, csak add tovább így. So the Antar of the golden chain was there from the beginning. Úgyhogy az aranyláncolat Antárja kezdettől fogva jelen volt. And at different times he said, look, if we get this right, if you really get this and embody it and pass it on, the quality of the Aquarian age, the humanitarian quality of the Aquarian age will last for 11,000 years, not just 2,500 years. És azt mondta, hogy ha tényleg megértitek, hogy miről van szó, és ezt magatokba integráljátok és megtestesítitek, akkor a vízöntőkor arany korszaka 11,000 évig fog tartani, nem csak 2000. So he's projecting an incredible sotantar of the legacy of the golden chain. Hogy ő az aranyláncolat hagyatékának egy elképesztő szótántárját projektálta. At the same time, Ugyanakkor now this is my speculation, the next part. a következő rész az csak az én spekulációm. First part is evident. If you read his lectures, it's evident. The antar to the sotantar of the legacy of the teachings, that's evident. És hogyha olvasod az előadásait, akkor a tanítások antárja az evidens, egyértelmű. But on the second part, De másfelől, think about it. Whether true or not, or how much is true or not, how many of all these great yogis, swamis, gurus who came to the West all end up with this bad reputation? de gondolj bele, és bármennyi is igaz ezekből a történetekből, hogy mennyi mester és tanár, aki eljött a nyugatra, végzi így, ilyen rossz megítélésben. Yeah, they all ended up being like, first of all, praised like God incarnate. Először is úgy dicsőítették őket, mintha megtestesült istenek lettek volna. Then the big crash. Aztán jött a nagy összeomlás, letaszították őket a piedesztáról. About that there was a collective psyche of saying, we need to go there, we need to pass on the teachings, they're going to praise us like gods, and we're going to have to mess up so that never again will any single human being be put on this deity, like a deity, like a divine, you know? That this will be finally destroyed. Olyan, minthogyha lett volna egy ilyen kollektív Tension, antar, idea. egy kollektív, you're getting Hungarian. Lett volna egy ilyen közös gondolat, ami azt mondja, akkor most oda megyünk, átadjuk nekik a tanítást, ők istenként fognak minket tisztelni, és aztán mi majd tönkretesszük ezt az egészet, hogy soha többi egyetlen emberi lényt se emeljenek oda a piedesztára a jövőben. And that was another different antar with its own sotantar. És ez egy különböző antár volt, aminek meg volt a maga szotantárja. And it seems like they did a pretty good job. És úgy tűnik, hogy elég jó munkát végeztek. Yeah, but it has a tricky part, no? Because if we need to see this in its totality. Otherwise, we just throw the water with the baby and we throw I out. agree. I agree. Absolutely. We need to see the totality. Igen, de ez egy ilyen nehéz ügy, mert kell a teljes képet látni, mert ha nem, akkor kiöntjük a gyereket a fürdővízzel, és a spiritualitást is kidobjuk az ablakon. He said over and over, don't trust me, don't love me, love the teachings. És ő nagyon sokszor elmondta, hogy ne bennem bíz, ne engem szeress, hanem a tanításokat. I don't know what that tells you, but that's what I can say. Nem tudom, hogy ez mit mond neked, de én ezt tudom hozzáfűzni. Like Guru Nanak, when he died, his body disappeared, so they wouldn't build some shrine somewhere to him.
Amikor Guru Nanak meghalt, a teste eltűnt, nem tudtak sírt emelni neki. We've not come here to worship one man, see God in all, otherwise nothing. Nem azért jöttünk ide, hogy egy embert istenítsünk, lássuk Istent mindenben. We each are making this journey, God and me and God. Well, that's the two antars. És mi mindannyian ezt az utat járjuk, a két antár útját. And remember, the second illusion of the Maya, we just see the surface, we don't see the deep. És emlékezzetek rá, a Maya második illúziója az, hogy nem látjuk a mélységet, csak a felszínt. So what's going on the background? Why this soul has to meet that soul and that has to happen and this is a murder here or a rape there or why this one becomes to be the king and another one is the beggar? We don't know. Nem értjük, hogy miért történik itt gyilkosság, miért van ott háború, miért ez a király, miért az a koldus. We make our assessments and our judgments and our evaluations based on a narrow spectrum. Az értékítéleteinket, az ítélkezéseinket, a valóság csak egy nagyon vékony spektruma alapján hozzuk meg. Narrow and shallow. És ez a nézőpont nagyon beszűkült és sekélyes. So I'm not here to defend, Én nem azért vagyok itt, hogy bárkit megvédjek, but I'm not qualified to condemn. de ahhoz sincs jogom, hogy bárkit elítéljek. I have enough of my own work to do. Nekem bőven van elég munkám saját magamon. And that's why we are each, the antar, your personal antar is I am. A te személyes antarod az az, hogy én vagyok. The universal antar is you are. Az univerzális az az, hogy te vagy. And then the combination of that is I am, you are, we are one. És ennek a kombinációja az az, hogy én vagyok, te vagy, mi vagyunk, és egyek vagyunk. Your work is establish your I am. És a te munkád az az, hogy megerősítsd a te én vagyokodat. And you serve the greater antar by serving others to come to their I am. És egy nagyobb antárt szolgálsz azzal, hogy másoknak segítesz, hogy visszataláljanak az én vagyokjukhoz. And that's why we say the bij mantra of Kundalini Yoga is Satnam. Ezért mondjuk, hogy a Kundalini Yoga magmantrája a Satnam. Now, if a woman doesn't have the eggs, the sperm cannot make pregnant. Hogyha a nőnek nincs petesejtje, akkor a mag nem tudja megtermékenyíteni. So it's only because you have Satnam in you that when you then hear the Satnam from the teacher, there's a connection. Tehát csak azért tud létrejönni a kapcsolat, amikor a tanár a Satnamot mondja, mert benned is ott van a Satnam. If you didn't have it in you, nothing would happen. Could be said 1,000 times, nothing would happen. Ha nem lenne benned is jelen a Satnam, akkor ezerszer is hallhatnád, akkor sem történne semmi. Simrat, what do you say to all this? Mit mondasz mindenre, Simrat? Ezt a rezgések nyelvén tudom lefordítani magamnak, hogy csak azt tud velem együtt rezonálni, amilyen rezonancia bennem is van. I can translate it to the language of the resonance, that only the thing can vibrate with me that has the same frequency that I have within. Exactly. Thank you. Köszönöm. I need a moment. Can I ask, I don't know, Eva, átveszed egy... We can all take a moment. We can all take a moment. Yeah, I just need a toilet break. 5 minutes break, everybody. Akkor 5 perc szünet mindenkinek. Satnam. Thank you. Say that every antar
contains its sotantar, and we just should find the way let and assist the process. Mondhatjuk-e azt, hogy minden antár magában foglalja a szotántárt, és nekünk csak az a dolgunk, hogy támogassuk ennek a kibontakozását. And that's really interesting. If you think about the 10 spiritual bodies, És ez nagyon érdekes, hogyha ti spirituális testre gondoltok, and the soul comes from the subtle body and goes back to the subtle body. ugye a lélek a finom testből érkezik, és oda tér meg. And in between, you have negative mind, positive mind, neutral mind, etc. All the other bodies. És közben ott van az összes többi elme. And they are exactly that, to assist the process. És ezeknek pont ez a feladata, hogy ezt a folyamatot segítsék. So the bantar and the jantar and the mantra, all of that is just to assist the process. Bantar, Jantar és a többi mind csak az a szerepük, hogy megtámogassák ezt a folyamatot. And it's interesting, then it comes back to mind as an instrument. És akkor ahhoz találunk vissza, hogy az elme egy eszköz. How will I use my mind? Hogyan fogom használni az elmémet? What process is my mind assisting me with? Milyen folyamatokkal támogat engem az elmém? Is it just to survive? Csak a túlélésemet szolgálja? Is it to fulfill the hypnosis of social media that kind of seduces me to buy a certain product? Vagy a social media hipnózisát, aminek csak az a célja, hogy megvegyek bizonyos termékeket. And how much is that my mind, or my mind is lost to the mind? Mennyire vész el az én elmém mások elméjében? I exist. Antar, I. Antár, én. And we go, I'm a man, I'm a woman, or I'm not, or I'm gay, or I'm lesbian, or I am a professional, or I'm not, I'm a mother, I'm a wife, I am everything, I'm nothing, I don't know, what am I? Maybe I'm not. Aztán bármit tehetünk ez elé, hogy én férfi vagyok, nő, meleg, leszbikus, férfeleség, bármi, tudom is én mi vagyok, lehet, hogy semmi sem vagyok. So the antar can get completely fragmented and dispersed into the maya. Úgyhogy az antár teljesen szétdarabolódhat a májában. But what is the purpose of life? De mi az élet lényege? Értelme. Anyone? We didn't talk about this, did we, the other day? Purpose of life? Nem beszéltünk, ugye, hogy mi az élet célja? No, we didn't. I didn't. It's time. It's our last day of this module. It's time we talked about the purpose of life. Hát akkor itt az ideje, hogy beszéljünk róla, itt a kurzusunk utolsó napján. So why don't you, everyone, at least write one thing in the chat. Purpose of life. Mindenki írjon legalább egy dolgot a chatbe, mit gondol arról, hogy mi az élet értelme. Szeretet. It's an opportunity to evolve. Yeah, but what's the final result of that? What's the objective of this evolution? Igen, de mi a célja ennek a fejlődésnek? Megvalósítani önmagunkat és visszatérni a forráshoz, csak hogy legyünk, hogy lássuk Istent mindenben, express my soul in the world, liberation, unity, hogy része legyek. What is liberation? What exactly is it?
hogy része legyek a teremtésnek, a manifestációnak, az egyedi. Sorry, go back a little bit. Liv Tara, what did she say? Liv Tara said union, unity. Manifestation, okay, go on. And then Radha? To become the best version of ourselves. Simrat says living life, getting to a more and more self-awareness, realizing and delivering that which can come through me from God. Kavita Devjit says to find the path of my soul, Sukhband to see, hogy megtisztítani a karmámat, és magamhoz ölelni a feltétel nélküli szeretetet, és élvezni a gyönyörű virágokat. Adam, what's the point of life? Ádám, mi az élet értelme? My first idea was 42. 42, just the number, is that it? Just the number. Yeah, you know this book, the Guide for Hitchhikers of the Galaxy? As 42 is the number of the universe, yeah. Go on, what else he says? But then I thought of infinite love. Satnam. It means life itself. What do you mean? That it doesn't really have a purpose, it just is. Life just is. And So there's no purpose. but gives opportunity for many things, but Yeah, but it has no purpose. I don't see any purpose. I Okay. see a lot of opportunities, but not really a purpose. Én azt élem meg, hogy az élet csak úgy az életről szól, szóval hogy az csak van, csomó mindenre ad lehetőséget, de nincs egy pont, ahova el akar jutni. Interesting. The yogis will say Sat Chit Ananda. A jogik azt mondják, hogy az élet értelme a Satchitananda. You might have heard of it. Talán hallottatok róla. Truth, Az igazság, consciousness, tudatosság and bliss. és a gyönyör. Like she said, enjoy the beautiful flowers. Ahogy valaki mondta is, hogy a szép virágokat élvezni. Yeah. I think Sukhbyan's expression is quite close to that, really. Truth is clear the karmas, face the karmas, see the reality. Sukhbyan megfogalmazása elég közel áll hozzá, megtisztítani a karmát és látni a valóságot. Consciousness without conditions, it becomes love. És a tudatosság feltétel nélkül az szeretetté válik. And then that leads to the happiness, the bliss. És ez a boldogsághoz vezet. But all of that also links to what several people have said. Come to the realization that union through communion. És mindez elvisz ahhoz a felismeréshez, amit többen is említettetek, hogy megéljük az egységet, nem tudom, mi a jó szó arra, hogy communion. I don't really know what is the right word for communion. Like it links to communicate. A kommunikációhoz kötődik. Azt hiszem, hogy magyarul egyébként ez az áldozás szó. In the Catholic Church, they do the Holy Communion,
There's it's a relationship. You take the bread, the flesh and the blood of Christ, right? So it's an interaction. Communion is an interaction. Meg ez amit áldozásnak hívnak a misében, amikor egy ilyen kapcsolatba lépsz, kapcsolódsz valamivel, Isten testét magadhoz veszed, és ezáltal kapcsolódsz. In English, the word communicate, yeah, union, come with, together, union. Tehát valakivel együtt kommunikálsz, kapcsolódsz az egységben. Through truth and consciousness, we reach the bliss of you are, I am, we are one. Az igazságon keresztül jutunk el ehhez az állapothoz, hogy én, te vagyok, te én vagy, és mi egyek vagyunk. Why do people make love? Miért szeretkeznek az emberek? They don't just call it let's have sex and make babies, do they? They say let's make love. Nem csak úgy hívjuk ezt, hogy szexeljünk és csináljunk gyerekeket, hanem azt mondjuk, hogy szeretkezünk. Because there's a longing for union. Mert van bennünk egy vágyakozás az egységre. And the union happens through communion, interaction, intercourse with the other. Egység, ez a másikkal való egyesülésben tud megtörténni a kommunikáció. So we have physical intercourse, social intercourse, and even mental intercourse. És ahogyan van testi egyesülés, úgy van társas, társadalmi és mentális is. Purpose of life. Az élet célja. Life has possibilities, but it's different to say life has possibilities and to say life has a chance. Más azt mondani, hogy az életben lehetőségek vannak, vagy az élet esélyt ad valamire. Do you understand the difference? Értitek a különbséget? I'm also asking Pavanjit, I'm asking you. Yeah, sure. Okay. Okay, folks, let's move on. We're going to check out what the mind is not. Nézzük meg, hogy mi nem az elme. If you can write in the chat, and even if you write in Hungarian, if you do know the English word, can you also write it in English, just to accelerate the process a little bit? You want them to write both English and If they know it, if they know the English, also write that. Jó, kérlek, ha tudjátok magyarul is és angolul is írni, akkor ez kicsit felgyorsítja a folyamatot. What the mind is not. Hogy mi nem az elme. In charge, not in charge. Oh, okay, yeah. Hát nem ő felelős, Yeah. nem ő a felelős a dolgokért. Nem ő a szellem, nem megfogható, nem anyagi. Igen. Nem az enyém, nem ő a vezető. It's not me. The mind is not my true feelings. Not my enemy, but it could be your enemy.
Mhm. lehet az ellenséged. Mhm. What else? Mind is not. Mi nem még az elme? Have a go, even if you're not sure. Just try something out. We will get feedback. Próbáljatok meg bármi, ami eszetekbe jut, leírhatjátok. It's not the voice of the heart, nem az agyam, Not an obstacle on my spiritual way. If you train it. Not my intuition. intuíción. Keep going, keep going. Gyerünk, még folytassátok. Yeah, not my enemy, not my friend. It's just what it is. What else? What is not mind? Not to be trusted. Nem mindig megbízható, Not eternal. nem örök, it's not the one, not my compass, nem az ellenségem, it's not stable, Not what makes me who I am. Okay. it's not the eternal truth. Mhm. Anything else? Bármi más? Not. Nem segít, ha csak nem irányítjuk. Come on, a little more. Let's try to squeeze this topic a little bit. Kicsit még csavarjunk ki ebből a témából, még írjatok valamit, ami eszetekbe jut. Mind doesn't exist without me. Nem létezik nélkülem. So it's not independent. Nem független. Yes. It doesn't make decisions. Nem hoz döntéseket önmagát egyedül, önállóan. Not reliable. Nem megbízható. Yeah. Nem felsőbbrendű. Not invincible. That's right. Nem legyőzhetetlen. Not directing if I can observe it. Not creating. Well, the mind creates a lot of lies, a lot of illusions, a lot of fantasies. Az elme nagyon sok illúziót és fantáziát teremt. It's not united. Just take a moment there.
Because remember, on the first day, we saw how the mind is very productive. Emlékeztek? Az első nap láttuk, hogy mennyire termékeny az elme. But what does that tell us? What the mind is not? Mit mond akkor arról, hogy mi nem az elme? Not truthful, not still, Nem igaz, nem csendes, what did Liv Tara write? not united. Uh-huh. Not a unity, okay. Okay. So, some of that is some interesting, but not quite relevant, but interesting. Ezek közül van, ami érdekes, nem mindegyik jelentőségteljes, But much of what you've written de többnyire, amit írtatok, tells you something very interesting. valami nagyon érdekes dolgot mond el az elméről. I am not mind. Én nem az elme vagyok. So much of what you put in that list now, that must be you, because this is what's not mind, and you're not mind. So this must be you. Hát akkor ezeknek a dolgoknak a nagy része te kell, hogy legyél, hiszen te nem vagy az elmét, tehát minden, ami nem az elme, az akkor te vagy. You are the decision maker. Te vagy a döntéshozó. You are the voice of the heart. Te vagy a szív hangja. You are eternal. Te vagy végtelen. You are a compass. Te vagy az iránytű. You are the stable, the truth. Te vagy a stabil, az igaz. You are independent and free. Te vagy szabad és önálló. You are the stillness and the unity. Te vagy a mozdulatlanság és az egység. You are invincible. Te vagy legyőzhetetlen. And we can add to that. És ehhez még egy csomó mindent hozzáadhatunk. Mind is not consciousness. That's you. You are the consciousness. Az elme nem a tudatosság, te vagy a tudatosság. Mind is not objective. That's your Satnam. You is objective. Az elme nem objektív, ez a te szatnamod, te vagy az objektív. Mind is not spirit. You are the spirit. Az elme nem a szellem, te vagy a szellem. Mind is not truthful. You are the truth and you are the truthful one. Az elme nem igaz, te vagy az igaz. Come on. Do you get that? Is that interesting? Is that like wow? Or it's just like, yeah, okay, well, okay, so what? Értitek, ezt érdekesnek találjátok? Vagy csak olyan, elmegy, ja. Mind is not immortal. That is you. Az elme nem halhatatlan, te vagy az a halhatatlan. Yeah, that's wow. That's wow. Okay, cool. It's not enough just to say I'm not mind. Then what am I? Nem elég csak azt mondani, hogy én nem az elme vagyok, de akkor mi vagyok én? I am beyond the mind. Én az elmén túl vagyok. So yes, the responsibility is you. Igen, a felelősség is a tiéd. Yes. Mind is not the happiness. Az elme nem a boldogság. You are the happiness. Te vagy a boldogság. And the mind is to serve you to connect to that, to wake up to that, and to maintain that. És az elme csak abban tud téged szolgálni, hogy erre ráébredj és fenntartsd azt. What did she write? Kavita Devjit?
Yes, this is so obvious, and still we can't realize this fully in our lives. You can. De You may not now, but don't say you can't. talán most még nem, de nem mondd azt, hogy nem tudod. And yesterday came up that topic, remember. Tegnap feljött ez a téma, emlékezzetek. We talk too much about evolving, and in fact, all we have to do is remember. Túl sokat beszélünk a fejlődésről, pedig semmi másra nincs szükség, mint arra, hogy emlékezzünk. A commitment to remember, exactly. Remember, remember, remember. Az iránt kell elköteleződni, hogy emlékezzünk. Primary problem, power of the Maya to make us forget. Az elsődleges probléma az az, hogy a Maya ereje abban, hogy elfeledkezzünk magunkról. The Maya around me and the Maya within me. A Maya körülöttem és a Maya bennem. Who remembers? You. Te emlékezz. Remember you. Your real self, your true self, your Satanam. Remember you. Az igazi éned, az igaz szátnámod. I am the spirit having a human experience. Én vagyok a lélek, az ég, amint emberi tapasztaláson megy keresztül. I am the light that illuminates the soul. I am not even the soul, I am the light of the soul. Én vagyok a fény, ami megvilágítja a lelket, még csak nem is a lélek vagyok. Don't you remember? Nem emlékszel? Well, that's interesting, no? What happens when somebody asks you that question? Hey, don't you remember? Érdekes, nem? Mi történik, amikor valaki megkérdezi? Én nem emlékszem. Yesterday, you identified 3 things that were more important than your unwanted thought. Tegnap beazonosítottál 3 dolgot, ami fontosabb, mint a nem kívánt gondolataid. And yet today, you can let an unwanted thought eclipse your spirit completely. És ma képes vagy azt engedni, hogy egy nem kívánt gondolat az egész szellemedet elfedje. Some people wonder, they very judgmental. Oh, Yogi Bhajan, why he shouts and screams. Ugye vannak emberek, akik azt mondják, hogy Yogi Bhajan miért ordibált. Hey, wake up! Emberek, ébredjetek! Don't you remember? Nem emlékeztek? Do you want to remember? Akartok emlékezni? Oh, I need to think about it. Hát nem tudom, át kell gondolnom. It's a classic response, isn't it? Egy ilyen klasszikus válasz. Yeah, I know, but you know, I need to think about it. Yeah. Igen, tudom, de azért át kell gondolnom. You are not mind. Te nem az elméd vagy. Then what are you? De akkor mi vagy? And mind includes body. Body, mind is one system. És a test magában foglalja az elmét, ez egy rendszer. Someone said mind is not material, but it's also very material. Valaki azt írta, hogy az elme nem anyagias, de valójában nagyon is anyagias. You have a gut brain, you have a heart brain, you have a neurological brain. Van egy zsigeri agyad, egy hasi agyad, egy neurológiai agyad, szívagyad. It has different levels of density, but to say it's not material, not correct. A sűrűsége, de ki mondja, hogy ez nem anyagi természet. But you, not mind, you.
You what? You, not mind. You. Tehát te You. nem az elméd vagy, de te vagy. Wake up. You. Remember you. Ébredj föl, emlékezz magadra. Yes. What happens if there are things that I don't want to remember? Am I denying or am I digging it deep? And then at some point it will just all fall on me in some form? Not interesting. Ez nem érdekes, Not relevant. nem releváns. It's not, don't try to remember, don't try to forget. Ne próbálj emlékezni, és ne próbálj felejteni. Wrong focus. Ne erre fókuszálj. You, remember you, not remember what happened, who did what, or try not to remember. Because trying not to remember means that you're still remembering the thing that you're trying not to remember. Csak is magadra próbálj emlékezni, ne próbálj elfelejteni dolgokat, ami történt, mert amikor próbálsz valamit elfelejteni, amit mindig gondolsz, azzal Abandon this project completely. teljesen engedd el ezt a projektet. The only thing to remember is you. Az egyetlen dolog, amire emlékezned kell, az te vagy. This is linked to the topic we had the other day about innocence. Ez az ártatlansághoz kapcsolódik, amiről beszéltünk pár napja. Who was I before those things happened? Ki voltam én, mielőtt mindezek a dolgok történtek? Remember that one. Emlékezz erre. Who am I long after this life passes? Ki vagyok én, miután ez az élet elmúlt? Continuity of self. Az énet kontinuitását keresd. I am, I was, I am, I shall be. Én voltam, én vagyok, és mindig is leszek. In the impersonal way we say, Ad Sat, Jagad Sat, He Bhi Sat, Nanak Hosi Bhi Sat. Ezt fejezik ki személytelen módon ez a mantra. In the Christian language, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. A keresztény nyelvezetben pedig mindig is volt, van és lesz. Ehhez fűzhetek egy valamit? Mondhatok ehhez valamit? Can I add something to this? Yeah, please, please. Mert hogy beugrott, hogy ezt mondta, ezt a mantrát. Voltam egyszer egy ilyen buddhista meditáción. This mantra reminded me once when I was on a Buddhist meditation. 230 percbe kellett csak csendben meditálnunk. We were just sitting quietly 2 times for 30 minutes. És akkor már én gyakoroltam a kundalini jogát is. Back then I was already practicing Kundalini Yoga. És a második 30 percnek az elején And the beginning of the second half hour, bekúszott ez a mantra, ez az Ásztás, Dzsugásztás, Hédisztás, Nánakóti Bísztás, és folyamatosan ez ment a fejembe. this mantra came to me and it kept going on in my mind. És hogy ezt nem értettem, hogy ez honnan jött. And I didn't understand where it came from. Erre esetleg tud mondani valamilyen magyarázatot nekem? Can you explain me this? What happened? It came from your spirit. A szellemedtől jött. Spirit was remembering. A szellem emlékezett. I am from the Sat. I am from the reality. Én a valóságból való vagyok. From the beginning, through the time, now and forever. Kezdetektől fogva, most és mindörökké. So remembering. Ez csak emlékezés volt. Everything else was just theater on the way. Minden más csak színház az út mentén. What to remember? All the souvenirs, Mire fogsz emlékezni, a szuvenírekre? all the tragedies, Tragédiákra? or the self. Vagy az önvalóra? Remember yourself. Emlékezz önmagadra.
That's what we mean by teaching people Satnam. You can do it in any other way, but the idea is simply that. Remember the self. Ezért tanítjuk az embereknek a szatnámot. Sokféleképpen lehet, de nekünk ez a lényeg. You're a mother, you've got a teenager, she's reacting to you. Anya vagy, van egy tínédzser gyermeked, reagál rád. If in that moment you will remember the self, Abban a pillanatban képes vagy emlékezni az önvalóra, you'll be calm, akkor nyugodt maradsz, patient, türelmes, compassionate, együttérző, forgiving, megbocsájtó, without fear, nem lesz benned félelem, and you will be able to confront and elevate the situation. és képes leszel konfrontálni őt és felemelni a helyzetet. Forget who you really are. Ha elfelejted, hogy ki vagy valójában, Drama, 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 drama. akkor jön a dráma. Thank you, Vaigur. Satnam. Okay. One thought before you go, which will you will answer after the lunch break. Még egy gondolat, mielőtt elmegyünk ebédszünetre, és majd az ebédszünet után térünk vissza erre. Given everything that we have discussed, Minden, amiről beszéltünk mostanáig, and all that you have come to understand, és mindaz, amit te megértettél, how will you answer to this question? ezek fényében hogy fogsz válaszolni erre a kérdésre? Let's say it's more like a statement you're going to make. Vagy inkább mondjuk, hogy egy kijelentést kell tenned. I will use my mind Arra fogom használni az elmémet. to what? Hogy, és mi lesz az? Mhm. Okay, meditate on that over the lunch. Meditáljatok ezen az ebéd alatt. I will use my mind. And then what? For what? To do what? How? In which way? Mire, hogyan, miképp fogom használni az elmémet, hogy mit fogok csinálni általa. See you in 1.5 hours. Satnam. 1,5 óra múlva találkozunk. Satnam. Palms together, sit straight, chest up. Gerinc egyenes, emeld ki a mellkasodat, nyújtózz fölfelé. Deep inhale. Belégzés, Exhale. kilégzés, Inhale to begin. kezdésed. Adungure name, Jigadungure name, Sadgure name, Sri Gurudeva name, Adungure name, Jigadungure name, Sadgure name, Sri Gurudeva name, Adungure name, Jigadungure name, Sadgure name, Sri Gurudeva name. Satnam. I will use my mind
Arra fogom használni az elmémet, hogy How do you complete that sentence? hogyan fejeztétek be ezt a mondatot. To live the light of my soul. Thank you, Simrat. I'll use my mind to serve myself. Hogy a lelkem fényét éljem, hogy szolgáljon engem. Anyone else? Are you reading the chat? To support me, to elevate me, to practice consciousness, hogy többet teremtsek abból, amit szeretek, hogy motiváljon, lelkesítsen, támogasson, Mhm. hogy támogasson, hogy kitisztítsam a tudatalattimat, és megtörjem a mintáimat, hogy a barátom legyen. To live my life with awareness, to remember myself, to be my co-creator, and to show me my lost half. To help me to realize the voice of my heart. Oh, okay. To Awake me. listen. So, make sure you do that. Akkor bizonyos, vagy szóval csináljátok úgy, hogy ez legyen. Mhm. You want to translate what Tanya said? Hogy élvezzem, hogy csendben vagyok, amikor úgy akarok lenni. Mhm. Excellent. I'm going to. There's a bit more to the homework than what we just said about your projection meditation. Van még néhány dolog a projekciós meditációs házi feladattal kapcsolatban. I think you'll find this document in the Dropbox folder. És ezt az erről szóló dokumentumot a Dropbox mappában fogjátok megtalálni. Just going to summarize it quickly. Csak gyorsan összefoglalom. Later today, when you're in your groups at any point, exchange contact with each other so you can organize to meet up sometimes over the next 3 months. A vége előtt mindenképpen cseréljetek elérhetőséget, és beszéljétek meg, hogy hogyan fogtok találkozni az elkövetkezendő 3 hónapban. 90 days, longer Concar, 37.5 minutes, and your projection meditation. Straight away after. Napon keresztül 37,5 perc ekkonkárzengetés, és utána egyből a projekciós meditáció elvégzése. Yes. And share with each other how it's going. How's your process going on? És osszátok meg a csoportban, hogy hogyan haladtok a folyamatotokban. Keep a journal of your developments and experience as you go on, transforming the relation to your mind. Vezess naplót arról, hogy hogyan fejlődsz, milyen tapasztalataid vannak, és hogyan alakul át a kapcsolatod az elméddel. Read the manual and the mind book several times over. Olvasd el a tankönyvet és az Elme című könyvet többször is.
And in case there's something we didn't cover that comes up in the exam, you'll find the answers are in your mind book. És a vizsgában felmerülő kérdésekre a választ meg fogod találni ezekben a könyvekben. Mind book or the manual, one or the other. Vagy a tankönyvben, vagy az Elme című könyvben. So you will be sent a link for the exam. És fogtok kapni egy linket, ami egy link lesz az online változatához a vizsgának. It's going to be a Google Drive document. Drive lesz. And best to just read it first. Don't try to answer just read it, and then come back and read the manual, talk with your group, read it again. A legjobb, ha először csak átolvasod, ne próbálj meg egyből válaszolni a kérdésekre, olvasd el a könyvet, beszélj, találkozz a csoportoddal, és aztán olvasd át újra a kérdéseket. And you can even organize to do it together one day where you all come online together and you do the exam. Azt is lehet, hogy megbeszélitek a csoporttal, hogy egy nap összegyűltök, és ennek szentelitek az időt, hogy együtt megírjátok a vizsgát. Yeah, so it's open. You can discuss with each other, but you must remember that the final answer is not because of what the group said, but you have to decide it and you're responsible for your answers. Tehát dolgozhattok ezen együtt a csoporttal, de azt ne felejtsd el, hogy a végső válasz az a te felelősséged, nem hivatkozhatsz arra, hogy a csoportban mit mondtak a többiek. Teach what you've been learning. Break it down into small parts and teach some of it. Tanítsd azt, amit tanultál a rendszeres óráidon, bontsd le apró részekre, amit elhangzott, és tanítsd. Teach about the cycle of a thought. Teach about the negative, positive, neutral minds. Taníts a gondolat ciklusáról, a pozitív, negatív, semleges elméről. Teach about more about why the meditation is important. Taníts többet arról, hogy miért fontos a meditáció. And the connection of the senses and the elements and the emotional intelligence. És az érzelmi intelligencia és az elemek és az érzelmek kapcsolatáról. Name the games of your mind so that you do not identify with them. Nevezd meg az elméd játékait, hogy ne azonosulj velük. Yes, practice the different ways to deal with the unwanted thought. Találj egy más módot arra, hogy a nem kívánt gondolatokat kezeld. And make a note of your success. És vezess naplót, jegyezd fel a sikereidet, hogy emlékezz rá, hogy ez működik. I don't know why it's not here, but traditionally we also encourage you to watch again the videos and practice some of those meditations from time to time. Nem tudom, hogy miért nincs itt, de általában arra is bátorítunk titeket, hogy nézzétek újra a videókat, és gyakoroljátok a meditációkat. In the study guide, the section where you have the lectures of the videos, A tankönyvnek a study guide részében, ahol a videók átiratát találjátok, after each chapter, there's some suggestions of how you can continue to develop the work you do with your mind. minden fejezet végén találtok javaslatokat arra, hogy hogyan dolgozzatok tovább az elmétekkel. So check that out, yeah? The study guide. Úgyhogy azt is nézzétek meg. Are there any questions about the homework? Van-e bármi kérdés a házi feladatról? Okay. Sarmat asking a question? Yes. De én már elküldtem nektek a tankönyvet. Elküldtem a tankönyv kódjait.
És az Elme című könyv, az egy különálló könyv, amit magatoknak kell megrendelnetek. Akkor nézd meg, légy szíves, az volt az e-mail címe, hogy ebook codes. Did everybody receive their book, the ebooks? I sent the codes. And Simrat hasn't seen it. Okay. Okay. Ha nem találod Simrat, akkor majd elküldöm újra. Adam wrote something as well in the chat. És előtt elküldtem. Adam just confirmed that he has the book, he received it. Okay, very good. Jó, a szünetben majd megnézem Simrat, és elküldöm újra. Okay. You should have them download the software called Vital Source. Ahhoz, hogy hozzáférjetek ehhez az e-bookhoz, le kell tölteni a Vital Source nevű. And that's the recommended software through which you can read the e-book. Ez az ajánlott szoftver, amin keresztül olvasni tudod a könyvet. It's either called the Vital Source or Bookshelf, but they're the same thing. Vagy Vital Source-nak, vagy Bookshelf-nek hívják, de ugyanaz a nevük. Okay. So, we're going to move on. Two hands are up. Yes, Sukbjant and Radha. Yeah. Satnam, I feel the drive to teach the core alignment meditations. Én hívást érzek arra, hogy a core alignment az ilyen központi kiegyensúlyozó meditációkat tanítsam. Yes, you can totally do that. Okay, even with with all kind of students, is that okay? I mean, even if they are most of them were 31 minutes, right? So you could just be doing like 11 minutes. Többnyire 31 percesek, úgyhogy lehet belőlük csak 11 perces változatot csinálni. Thank you. Radha. A határidővel kapcsolatosan szeretnék kérdezni a projekciós meditációra tekintve, és pedig azt, hogy... bocsánat. Mennyi ideig kell csinálni? Nem, hogy én úgy értettem ma délelőtt, hogy megvan-e mindenkinek, tehát akár, hogy holnaptól kezdjük. Nekem még nem jött meg a könyvem, mert nem tudtam, hogy része a tanfolyamnak, megrendeltem, de még nem kaptam meg a Mind nevű könyvet. Így még nem tudtam átnézni, hogy még az én meditációm. De abban, amit Shivcharan átküldött, abban benne vannak szerint. Ja, nem, abban Nem tudok angolul. Nekem kell a német. Jó, akkor ebben én tudok neked segíteni. Ha tudod, hogy melyik aspektussal kapcsolatban... Kettes, már a chatbe be is tettem, hogyha valakinek megvolna németül. Akkor én azt a 3-at szívesen felolvasom neked. Jó. Okay, it was a question about choosing the projection meditation for herself because she doesn't speak English and her book hasn't arrived yet that she ordered. So I just offered her to read her the projection meditations and she can choose. She was wondering whether we can start or they can already start tomorrow. Sure. 90 days. As soon as possible, yes. Amilyen gyorsan csak lehet, kezdjétek el ezt. Rendben, csak hogy tudjam, hogy mit. Jó. Köszönöm. Akkor ma a nap végén. Köszönöm. Satnam. Satnam. Mirtali, Radha? Satnam, I would like to ask something because yesterday you recommended that I should start with the projection meditation instead of the core alignment. Yes, and I just wanted to ask if we can change the projection meditation during the 90 days. Az a kérdésem, hogy megváltoztathatjuk-e a projekciós meditációt a 90 nap alatt? So that's not really been mentioned. My intuition would be at least do it 40 days before you want to change to another projection.
ritkán szó, de az én intuícióm azt sugja, hogy legalább 40 napig végezd olyan meditációt, mielőtt áttérnél. If you don't have any major plans next year to do some other practice, then you can do each projection meditation 90 or 120 days, and then do the next one and the next one, and that will take you through the whole year. 3 projection meditations, 120 days each. Ha nem tervezel jövőre valami más projektet, akkor végigcsinálhatod mindegyik projekciós meditációt 90 vagy 120 napig, és akkor ez eltart egy egész éven keresztül. És mikor a core alignment meditációra, mikor érdemes rátérni? And when shall we move to the core alignment meditations? When you decide. Amikor úgy döntesz. Your decision. Thank you very much. Yeah. I know somebody, I don't know how long it's going to take him, like 3 times 9, like 25 years or something. He's going to do all the core alignment meditations, all the projection meditations, 90 or 120 days each, of the entire book from beginning to end. Each one, 40 or 120 days, I don't know. It's going to take him like 25 years. Tudok valakit, aki az összes meditációt végig akarja csinálni a könyvből, úgy kb. 25 évébe fog telni. Shivcharan? Yes. Does it make sense to practice together in the same time a projection meditation and a core alignment meditation? Annak van értelme, hogy egy core alignment meditation-t együtt végezzünk egy projection meditációban? I don't think so, really. That's why I said just do the core alignment like once in a while. While you're doing the projection meditation, you just check in once a week or once a month. You try the core alignment and just see what's changed, how your experience of that meditation has changed. Nem, inkább azt javasolnám, ahogy mondtam már, hogy miközben végzett hosszabban a projekciós meditációt, időről időre végezd el a core alignment is, és nézd meg, hogy változik a helyzet. I'm looking in my calendar, but for some reason I don't see it. Do we have a date for next year? Yeah, it's going to be in October. And I think it's conscious communication. Oh, I see it, yeah. 24th to the 29th. You can tell everybody that. 24th to the 29th. Jövőre, október 24-től 29-ig lesz a következő Level 2 kurzusunk Shivcharan Singgel, és ez a tudatos kommunikáció lesz. Még megírom a dátumot. Mm-hmm. And with the possibility of me coming there. És lehetőség van arra, hogy személyesen találkozzunk vele. Yeah, it's a small group at the moment, so it would be best if it's going to stay a small group, then I'll do it online. But if there's more people who might be interested, I'll keep open the option to come over. Most ez egy kicsi csoport, de hogyha több érdeklődő lesz, akkor én nyitva hagyom a lehetőségét annak, hogy eljöjjek személyesen. Yeah. Okay. So if you know you're interested, it would be good to let Pavanjit know so that she can kind of also begin to envisage how realistic it is to make this event happen and whether it will be in person or not. Úgyhogy ha valakiket érdekel ez a kurzus, akkor ezt jó, ha minél hamarabb jelzitek felém, hogy mi is tudjunk tervezni, hogy mennyire reális, mennyire van esély annak, hogy személyesen szervezzünk egy kurzust. Mm-hmm. Tanya? I just wondered if you came to the UK anymore. Yes. I'm coming in March or April next year. Okay. Angliába jövő márciusban vagy áprilisban megy. Would that be too soon to do another module? Yeah, 14th to the 19th. And what module is it? For some reason it's not written here. Satnam. I know, it's mind and meditation. Oh. Waheguru. If you want to join, by the way, just to have the in-person experience,
And because you've done it already, you can come at quite a reduced price. So just be in touch, yeah, if you want to follow that up. Just Hogyha érdekel valakit a személyes részvétel, akkor kedvezményesen tudtok részt venni ismétlőként. Ez az itthoni kurzusokra is érvényes. can be quite powerful to do these modules again. Egyébként ez nagyon erős tud lenni, hogyha megismétlitek a 2-es modulokat. Once you've gone through the initial shock or excitement or challenge, whatever it might be, and then you're a bit more calm and you can focus, and you see it all from another perspective. Ha már túl vagy az első sokkon, vagy lelkesedésen, az élményen, és már lenyugodtál, egy más nézőpontból tudsz ránézni az egészre, és keresztül menni rajta. Okay. So that's the same if I come to Hungary next year and some of you have done the conscious communication, you still might want to consider having that experience with us. És ez vonatkozik a magyar résztvevőkre is, hogyha valaki jövőre szívesen eljönne a tudatos kommunikációra, de már megismételte, akkor kedvezményesen vehet részt. Yes, Simrit. Igen, hogy nekem ez már megvan a tudatos kommunikáció, és az a kérdésem, hogy van-e ilyen hosszú távú terv, hogy milyen modulok lesznek még, és mikor? I already have conscious communication, and I'm wondering if we have, if there's a long-term plan about what other modules will come and when. For that you have to speak to Pavanjit and Sirisant, I think, yes? Ezzel kapcsolatban velünk kell beszélni, de most még nincsen 2025-re dátumunk, szóval nagyjából az a terv, hogy évente egyet csinálunk. Do we have a date for 25? No, not yet. I've just told her that we don't have yet. Okay. But it would be good. I'm open to that, but you should book it quite soon. Otherwise, my 25 calendar is already getting quite full. Yeah. Okay. Okay. Yes. I will talk to Rita anyway about this. And for my calendar, talk to Paramatma. Yeah, I think Rita wrote me about it. No. Well, she might have done, but things have changed. I'll talk to you in the break about that. But Okay. for my dates, talk to Paramatma. Good. Okay, Vaheguru. So yes, Simrit, I might be there for several years to come. Szóval még pár évig előfordulhatok arra felé. I enjoyed it. I've been to Budapest twice, I think. And I enjoyed it. Nagyon jól éreztem magam Budapesten. So I look forward to another occasion. Úgyhogy várom a következő alkalmat. I think the time is going to come when traveling is going to be extremely restricted. Lehet, hogy eljön majd az idő, amikor nagyon ismét le lesznek szorítva a lehetőségeink az utazásban. So my agreement with my spirit is I will travel as much as I can and teach as much as I can in person while I still can. Úgyhogy én abban állapodtam meg a saját szellememmel, hogy én annyit fogok utazni és tanítani, amennyit csak tudok, ameddig megtehetem. And the rest is in God's hands. És a többi Isten kezében van. Satnam, thank you. Now, let's talk a little bit more. This expression, the mind must be subject to something higher than itself. You've heard that, right? Beszéljünk arról a kifejezésről, hogy az elmének az elmét olyasmivel kell elfoglalni, ami magasabb rendű, mint ő maga. Check if you know the meaning, and I'll do a little diagram to help it. Think about that. Do you understand the meaning and why it's so important? És csak gondold végig, hogy érted-e ennek a jelentőségét, a jelentését és a jelentőségét. The effect of Maya
A maja hatása, I call it the convex mirror effect. úgy nevezem ezt, hogy a konvex tükör effektus, And it means that it pulls your consciousness out of your senses és ez azt jelenti, hogy a tudatosságodat kivonja az érzékeid, and makes you look at everything else out in the world. és a figyelmedet kifelé fordítja mindarra, ami a világban van. The shopping mall, A bevásárlóközpont felé, including the spiritual shopping mall. és ebben benne foglaltatik a spirituális bevásárlóközpont is. And our mind is, of course, connected to our five senses. És mivel az elménk összeköttetésben áll az 5 érzékszervünkkel, And so we're lost to the world. így beleveszünk a világba. Remember pratyahara, withdraw the consciousness back from the senses. Emlékeztek, a pratyahara az, amikor a tudatosságunkat visszavonjuk az And érzékszerveinktől. that's not easy. És ez nem könnyű. In the universe, there's equally what we call the equal and opposite force. Az univerzumban létezik az, amit úgy hívunk, hogy erő és ellenerő. So in addition to the convex effect, there's also something can produce the concave effect. Tehát a konvex hatással egyszerre létezik valami más is, amit úgy hívhatunk, hogy a konkáv effektus. Yes. I don't know if I have a good example, but just pause this for a moment. Nem tudom, hogy van-e erre jó This is példa. what we call convex. Ezt hívjuk konvexnek. When you look in the mirror, your head is very big, Belenézel ebbe a típusú tükörbe, a fejed nagyon nagy, and you see out into the space around you. és látod a tér többi részét magad körül. And when you turn it around, this is going to be concave. És amikor megfordítod, az lesz a konkáv változat. And that stops you from looking at all the distractions. És ez megakadályozza, hogy a körülötted lévő, a figyelmedet zavaró dolgokat lásd. It will also make your head very small, Fejedet lekicsinyíti, and it turns you upside down. és fejjel lefelé fordít. In other words, Más szóval, it's pointing you to the you within you. vagyis a benned lévő én felé fordít. So it comes in different names. Altar, Különböző nevei vannak, oltár, spiritual reference, spirituális referencia, guru, guru, guide, Isten, some representation of your higher self. valamilyen megnyilvánulása a te felsőbb énednek. It can come in the form of a deity, a scripture, various forms. És sokféle formában megjelenhet, mondjuk egy istenség, vagy valamilyen szentírás képében. Spiritual Maya A spirituális maja, it says, follow me. azt mondja, hogy kövess engem. But the true teaching says, stop and go home. Az igazi tanítás azonban azt mondja, hogy állj meg, és térj haza. It guides you back to the you within you. Visszavezet téged a benned élő énhez. Another term for it is isht. Egy másik kifejezés erre az ist. It's called a reference of reverence. A tiszteletadás referenciája.
Do you understand the meaning? Reference of reverence. I don't understand. No, reverence. In Hungarian, does anybody know how to translate I this? understand the words and Oh, just know so what's what don't you understand? reverence means kind of respect, no? Like Yes, power. yes. So what don't you understand? Like what you respect, is it your reference point? You can respect many things, but you don't necessarily take it as a reference. So You can respect many things. yeah, I respect my neighbor, but it doesn't mean she's a reference or he's a reference. yes, I understand. So what do you? And then I can have a reference, but it doesn't mean I have reverence for the reference. Tehát érezhetek tiszteletet valami iránt, de nem biztos, hogy ő lesz a referenciapontom, és lehet olyan referenciapontom, amit nem tisztelek. Thinking how else we might say it. You mean finding the right reference point that I then respect? I have different references for different purposes, let's say. Mondjuk azt, hogy különböző célok érdekében különböző referenciapontjaim You remember we talked about the bhakti, the devotion? Emlékeztek, beszéltünk a bhaktiról, az So odaadás. Isht is a reference that I actually feel devotion for. Az ist, az egy olyan referenciapont, amit tisztelek. Okay, I have a reference, but I don't love my reference. De lehet, hogy van egy referenciapontom, de nem szeretem azt. It's simply a practical instrument. Egy praktikus eszköz számomra. Like a stick that says this is 1 meter. It's a reference. Mint egy 1 méter hosszú bot, az egy referenciapont. I respect it, I use it. Tisztelem, használom. It serves a purpose, Valamilyen célt szolgál, but I don't feel reverence for it. de nem érzek iránta odaadást. Reverence is more than respect, yeah? It's really like I'm humble to it. I feel devotional respect. Not like we could say like that, devotional respect, not just respect. Tehát ez a reverencia, ez nem csak egyszerű tisztelet, hanem ilyen mély odaadást, alázatot érzek valami iránt. I respect all the books on my shelf, but there's one which I keep in reverence. So it's wrapped up nicely, it's kept in a special cupboard. Nagyon sok könyv van a polcomon, de ezt a fajta odaadást csak egy iránt érzek, és ez szépen be van kötve, és egy különleges helyre van téve. That's the meaning of Isht. It's a reference that has that spiritual. It's like the reference higher than all references. Tehát ez az Ist jelentése, hogy egy olyan referenciapont, ami minden más referenciapont fölött áll. Is it getting a little bit more clear? Így világosabb? For me, it is. I don't know about the others. For you, what? It's more clear? Yeah, for me it's clear now, thank you. Nekem világos, nektek világos? Értettétek így a különbséget? Not everybody might know today what their Isht is, but it's very useful to one day discover what is your Isht. Nem biztos, hogy mindenki tisztában van azzal, hogy mi számára az Ist, de az nagyon hasznos, hogyha keresitek, vagy egy nap. Because otherwise we have this, our mind becomes our reference. Mert ha nincs Ist, akkor az elme válik a referenciapontunká. I take some events of my history and they become a reference. Kiválasztom a történetem bizonyos pontjait, és az válik a referenciapontunk. And I start judging everything else that I encounter in my life through these certain experiences. És mindent, ami az életemben történik,
ezeken a múltbéli emlékeken keresztül fogok megítélni. Somebody once kicked me with blue shoes. Valaki egyszer belém rúgott kék cipővel. From now on, I have a reference. Blue is a dangerous color. Keep away from it. Mostantól számomra a kék az egy veszélyes szín, és megpróbálok tőle távol maradni. This example, okay, silly example, but actually we do that. Ez egy kis hülye kis példa volt, de valójában tényleg ezt csináljuk. We have a lot of references in our subconscious. Nagyon sok ilyen viszonyítási pontunk van a tudatalattinkban. One of the ways to liberate ourselves from that is you take a reference that is higher than all the games of your mind. És ahhoz, hogy ezektől megszabaduljunk, annak az egyik módja az, hogy egy olyan referenciapontot választunk, ami az elménk fölött áll. Any questions? Van-e ezzel kapcsolatban kérdés? Yes? Satnam, can you give an example of an isht? Tudnál egy példát, tudnál mondani egy példát az istre? My Isht is the Shabad Guru. Az én istem az a Shabad Guru. It's my bottom line. Anything that I have any doubts about, I say, what does my Guru say? Bármivel, bármi kapcsolatban bármi kétségem van, én mindig ehhez fordulok, mit mond erről a gurum. I see it, people say the Sikhs worship a holy book. I don't see it as I'm worshipping a book. It's like a statue or something. I read it, I study it, I look in the mirror of it, and it points me, it gives me the roadmap to myself. Sokan azt gondolják, hogy a szikhek egy könyvet tisztelnek, de én nem gondolom, hogy egy könyvet tisztelnék. Én olvasom ezt, tanulmányozom, és tükröt tart nekem, és utat mutat nekem saját magamhoz. So I have reverence for it, meaning a very high respect. Úgyhogy én ezt az odaadást érzem iránt. Ez egy nagyon magas rendű tisztelet. It's my guide, it's my guru, it's my spiritual reference. Ez az útmutatóm, ez a gurum, ez a spirituális viszonyítási pontom. And so long, you know what we said about forgetting? So if I have the habit to go to my reference every day, it helps me to remember again. És emlékeztek, mit mondtunk a felejtésről? Hogyha én nap mint nap visszatérek ehhez a spirituális referenciapontomhoz, akkor ez segít nekem emlékezni minden nap. So that's an interesting point for you to think of, yeah, that we know that we forget. Úgyhogy érdekes erről így gondolkozni, mert tudjuk, hogy felejtünk. And we know that it's not easy to remember. És tudjuk, hogy nem könnyű emlékezni. So what is my guru doing? Mit csinál a gurum? It's a funny paradox, really. I have to remember to go to my guru. Vicces paradox, mert emlékeznem kell rá, hogy találkozzam a gurummal. And then my guru says, És aztán a gurum hey, remember who you are? Remember what it's all about? Emlékszel, ki vagy? Emlékszel, miről szól ez az egész? And so that becomes my sadhana, my daily routine. Let me check in with my guru, because my guru makes sure that I check in with my sadhana and not just my mind. Úgyhogy ez az én napi rutinom, ez a sadhana. Minden nap visszatérek a guruhoz, hogy emlékezzek rá, hogy ki vagyok. Please ask questions. Make sure you got it. Kavita Devjit, what did she say in the chat? How can we find with what to substitute the mind? How can we find this higher thing that can substitute it? Substitute what? Mind as a point of reference.
First, you have to recognize. We're not telling you like you have to do it. We're saying, if you don't, look how easily you forget again. Igazából nem azt mondjuk, hogy kell ezt fedezni, hanem azt mondjuk, hogy nézd meg, hova jutsz, nézd meg, hogy újra és újra elfelejtkezel magadról, ha nem teszed, ha nem találod meg. And then I think what most people have to do is they do a lot of research, they explore, they, experience different paths, and they gradually something becomes more clear, speaks to them, they feel it really serves them to come back to their reality, and so you find it over time. Igazából idővel megtalálod, de az emberek sokat kutakodnak, keresgélnek, és egyre több tapasztalatot szereznek arról, hogy mi az, ami működik nekik. I think the first thing is to acknowledge the value of it. Szerintem az első dolog az, hogy ismerd el ennek az értékét. How easily we are lost without it. Hogy mennyire könnyen elveszünk nélküle. This is step number 1. Ez az első lépés. Then the rest comes from your research, but not just mentally, but in terms of also what do you feel? Like we say with the yoga, what's your experience when you practice the mantras and so on? What do you feel? Nem jön a te kutatásod, keresgélésed, de nem csak mentálisan, hanem inkább arra hivatkozva, hogy mi az, amit érzel, mi szolgál téged. Yes, go on. My experience related to this, that when I want to find out something, that asking the question what it is or where I find it opens up the shows me the thing itself, like guides me. There's my attention somehow turns toward this thing that I'm searching for. Nekem az a tapasztalatom, hogy amikor valamit így keresek, valamit meg akarok találni, akkor pusztán az a tény, hogy fölteszem a kérdést, hogy mi ez a dolog, vagy hol találom, az engem valahogy irányba állít, és elém hozza a megfelelő dolgokat. Okay, but the ultimate thing you're searching for is yourself, right? Sure. A legvégső dolog, amit keresel, az önmagad. So where is that mirror to yourself? Hol találod ezt a tükröt, amiben meglátod önmagad? If you know yourself, people say, well, everything is a mirror, everybody is a mirror. Ugye szoktuk azt mondani, hogy minden tükör. Mindenki. But that's kind of superficial, right? If you are angry, somebody will mirror your anger, but that's all the karma. That's not your Satnam. Hogyha valaki dühös, akkor a dühödet tükrözi vissza, de ez nem a valódi önmagad, ez csak a karmád tükröződése. Yeah. Okay, so Priyachanand, yes, Isht can be for. Again, do you use something like the I Ching, the tarot cards, anything like that? Do you use it simply to work out how to go forward day by day? That's one thing. Arra a kérdésre, hogy lehet-e mondjuk a I Ching, ez a referenciapont, az a kérdés, hogy használod arra, hogy megoldj dolgokat napon. And people will use that language. I follow the Buddha, I follow Jesus, I follow the I Ching, I follow Guru Nanak, I follow. És vannak, akik ezt csinálják, hogy követik Buddhát, követik Jézust, követik a I Chinget. This is not the same as I find myself. Ez nem ugyanaz, mint azt érezni, hogy én megtaláltam önmagam. You can follow, and if you're lucky, you're following good signs and you have a good journey, okay. Hogyha szerencsés vagy, akkor jó utad van, és jó jeleket követsz. When I look in the mirror, I don't follow the mirror, I look in the mirror to get a reflection.
De amikor én belenézek a tükörbe, akkor én nem követem a tükröt, hanem meg a visszatükröződésemet látom. If I will walk the path of Christianity, is to cultivate my Christ consciousness, not just to follow Jesus. Hogyha keresztény leszek, akkor ezt nem azért teszem, hogy Jézust kövessem, hanem hogy egyé váljak a Krisztus tudatossággal. When I read a Shabad and the last line of the Shabad says, Nanak says, Amikor Sabadot zengetek, gyakran a Sabad utolsó sora az, hogy Nának azt mondja. Nanak is number one is my soul. So that's Nanak here is saying, there's not Nanak 500 years ago said that, that's me now, Nanak is saying this. Nának az egyes szám, a lélek, tehát amikor ezt olvasom, az nem azt jelenti, hogy Nának valamikor azt mondta, hanem Nának itt és most ez így szól hozzám. I establish that consciousness in myself. Ezzel megerősítem ezt a tudatosságot saját If magamban. I read the Japji every day, then I embody the Japji in every cell. Ha minden nap olvasom a Japjit, akkor megtestesítem a sejtjeimben a Japjit. Yeah, okay. In the beginning, it looks like I'm following the Japji. I read it and I'm trying to follow it and put it in practice in my life. Az elején úgy tűnhet, hogy én csak így olvasom a Japjit, ismétlem, próbálom megérteni, alkalmazni az életemben. But the deeper thing which is happening is you're incarnating that, you are embodying that. De ami mélyebben történik, az az, hogy megtestesíted, élővé teszed saját magadban. Tanya? Yeah, I'm not sure if it's relevant. It might be, but I was thinking the sound isht is quite similar to Ishvara Pranidhan in one of the niyamas, and the Ishvara Pranidhan, as far as I recall, is like a surrendering to the divine or something like that. Anyway, so yeah, I just wondered if it was similar. Hogy van a jelentősége, de a szó hangzása az emlékeztet az Ishvara Pranidhanára, ami a teljes önátadást jelenti az isteniségnek. So, Ishvara Pranidhana, dana is to give. Dana az azt jelenti, hogy adni. Ishvara implies God. Ishvara Istenre vonatkozik. The meaning is that whatever benefits come to me through my meditation, I surrender them back to the giver. Azt jelenti, hogy bármilyen előnyem is származik a meditációból, én azt visszaadom annak, akitől kaptam. It's like if you meditate and do a lot of yoga and some occult powers, siddhis, come to you, but you don't get attached to them or relate to them. You say, well, that's just a consequence. I'm not interested. You give it back to God. Guru Gobind Singh says, I don't want all these powers. I just want to meditate on you. I love you. I want to meditate on your holy feet. That's it. These powers come and they can go. Vagy amikor sokat gyakorolsz és meditálsz, és valamilyen okkult képességre teszel szert, akkor ahhoz nem ragaszkodsz, nem használod, felajánlod Istennek. Guru Gobind Singh is azt mondta, hogy nekem nem kellene ezek az erők, ezek csak jönnek, rajtad akarok meditálni. More important than all the riches and the blessings and the successes and the abundance or whatever may come from the results of my practice, more important is that I will still every day have the opportunity to sit in my bhakti and in my devotion and meditate on your holy name. Minden másnál, a sikereknél, a bőségnél, az eredményeknél, ami a gyakorlásomból származik, mindennél sokkal fontosabb az, hogy én nap mint nap leülhessek csendben, odaadásával és a szent neven meditálhassak. But let's go to another of the niyamas, svadhyaya. De nézzük meg egy másik niyamát, a svadhyayát. Often implied like study the scriptures and this kind of things.
Gyakran úgy fordítják, hogy tanulás, az írások tanulmányozása. But the scripture is meant to be, as I've implied, a mirror and a roadmap to you. De az írás az egy visszatükrözése a valódi önmagadnak, és egy útmutató is egyben oda-vissza. We read the Bhagavad Gita and the story of Arjuna and Krishna and so on. It's not just a fascinating story with some interesting insights. You have to place yourself in that place. Ha például a Bhagavad Gitát olvasod, és Arjuna történeteit, és Krishna történeteit, ezek nem csak szórakoztató történetek, hanem ebbe bele kell helyezkedned, hogy visszatalálj arra a helyre, ahova ezek mutatnak. All the old Russian fairy tales, the Greek myths, Az orosz mesék, vagy a görög mítoszok, they were all for this purpose, that you identify with the hero or the heroine of the journey, and it's showing you the path you have to walk. Ezeknek mind ugyanaz a célja, hogy azonosulj a hősükkel, és megmutassák neked az utat, amit járnod kell. So svadhyaya, actually, daya implies meditate or contemplate. Dea azt jelenti, hogy meditálni, vagy kontemplálni. And sva means self, A svá pedig az önvalót jelöli, and it also means breath. és lélegzetet is jelent. So it's telling you, contemplate on yourself, on your nature. Vagyis azt mondja, hogy kontemplálj a saját természeteden. And then it holds that secret in it, breath by breath. És hozzáad egy titkot is, lélegzetvételről lélegzetvételről. Because you came through the breath and you go through the breath. Mert a lélegzet által jöttél, és azon keresztül távozol. Interesting that Yogi Bhajan had this meditation. I have no body, I have no mind, I have no spirit. I'm just the breath of God, breath of life, breath of life, breath of God. Just a breath. Yogi Bhajannak is van ez a meditációja, amiben azt mondja, hogy én nem a testem vagyok, nem az elmém vagyok, én csak egy lélegzet vagyok, Isten lélegzete vagyok. So when you practice and teach to the students in the class, inhale sat, exhale nam, you're actually guiding them to do svadhyaya. Úgyhogy valójában, amikor tanítasz, és azt mondod a tanítványoknak, hogy belégzéssel a száton meditáljanak, kilégzéssel námon, akkor valójában svadhyáját tanítod nekik. To contemplate and experience their true nature. Arra tanítod őket, hogy kontempláljanak és tapasztalják meg a saját az igaz természetüket. And Patanjali describes with each of the yamas, niyamas, what's the outcome, what will be the consequence of that practice. És Patanjali elmondja azt is, hogy ezeknek a gyakorlatoknak mi lesz a következménye. So, he says, when you practice svadhyaya, this is what's going to happen. És azt mondja, hogy ha svadhyáját gyakorolsz, akkor ez fog történni. You're going to get a vision of the corresponding deity. Lesz egy víziód a kapcsolódó istenségről. Meaning like that, your higher self is going to represent itself to you in some form of a god or goddess. Vagyis a te felsőbb éned megjelenik előtted valamilyen isten vagy istennő formájában. And that becomes your isht. És ez lesz a te isted. Like people had a vision. Ahogy az embereknek időnként víziói vannak, látomásai. That was the isht appearing to you. Ez az ist számukra, ami megjelenik előttük. Okay. All clear then? Így minden világos? Satnam. It's like God in focus as well.
olyan, mintha Istent állítanánk a fókuszunkba. Because of the transcendent and formless nature of God, is like we want an antennae. Mintha egy antennát keresnénk, amin keresztül Isten formátlan és végtelen minőségéhez kapcsolódhatnánk. Okay. Yes, exactly. People worship. Az sajnos a pénz. Mihez kezdjünk velük? Absolutely right. Mm-hmm. Igen, ez így van. I realized something. I'll try to illustrate it to you. What did Adam say? It says, during my sadhana, often appears to me priest, a master, Japanese monk. Yep. That's your higher self Ez a te felső lény, appearing to you. ahogyan neked megjelenik. Do you want to capture this and share it, anybody? Valaki tudna screenshotot készíteni erről? Somebody done it? Valaki megcsinálta? Szóljatok, léci, ha igen, mert nem láttok mindenkit. Igen, megcsináltam. Okay, thank you. Oh, let's do that again. So let's take this point in the center and we'll refer to it as the altar. Nézzük ezt a pontot itt középen, és nevezzük ezt most az oltárnak. This 8, of course, represents the unit of the totality that has moved into creation and become a polarity. Ez a 8-as szimbolizálja a teremtés egységét, ami polaritássá formálódott. Okay. So in the Piscean age, A halak korszakában the altar was indeed this kind of antennae where we would reach up and reach out and pray to the divine to give us blessings. Az Istenihez imádkoztunk azért, hogy megáldjon minket. Okay. And we would hope that the universe will respond back and through this altar give us that grace and blessings. És azt reméltük, hogy az univerzum majd válaszol, és ezen az oltáron keresztül megáld minket. God was only understood as out there. Istenre úgy gondoltak, mint valamire, ami rajtunk kívülálló. And God inside was denied. És a belső Istent megtagadták. And now we begin to explore, but wait a minute, what about the experience of God in me? Most viszont elkezdtük felfedezni, hogy de álljunk meg egy pillanatra, mi a helyzet a bennem lévő Istennel. Yeah. And so, and I don't need altar, I don't need to go to temples and churches, I don't need all these statues of deities, I don't need etc. etc. És elkezdtük elutasítani a szobrakat, oltárokat, istenségeket. Now, God is still out there, even if God is also in here. Don't forget that. Ne felejtsük el, hogy Isten még mindig jelen van odakint, akkor is, hogyha belül jelen But the van. times have changed and the focus has changed. De változtak az idők, és a fókusz is változott. But it's not that I don't need the altar, but I have a different relationship to the altar.
Most nem arról van szó, hogy nincs már szükségem az oltárra, de más a viszonyom hozzá. Instead of being an antennae out to the God out there, Ahelyett, hogy antennaként gondolnék rá, ami az odakint lévő Istennel összekapcsol, it becomes this mirror to the God in here. tükörré változik, ami visszatükrözi számomra a bennem élő Istent. Still, it's the altar. De még mindig ugyanaz az oltár. And we do say that the altar is the alternative. És szoktuk azt mondani, hogy az oltár az az alternatíva. Alternative. Alternative to what? Minek az alternatívája? To the Maya. A majáé. Okay. You want to capture that? Lefotozzátok ezt? Is this going to be shared? These photos, screenshots are being taken. Are they going to be shared by email or in the chat? We can share it. I think Mirtil took them. Okay. Whatever guides you to the God in you is Guru and it is Isht. Bármi is vezet el téged a benned élő Istenhez, az egy guru, és az egy ist. Mm-hmm. Okay, we're going to move on. Akkor tovább lépünk. Take a moment, put down all pen, paper, everything, put down. Pillanatra tedd le a papír tollat, tegyél le mindent. So we're going to do a little interesting experiment, see what happens. Csinálunk egy érdekes kísérletet, nézzük meg, mi lesz. Are you all ready? Készen vagytok? Lots of movement still. Még mindig van egy kis mozgás. Okay, here we go. Pretend to meditate. Csinálj úgy, mintha meditálnál. That's it. Csak ennyi a dolgod. That's the only instruction you have now. Ez az egyetlen instrukcióm most. See what happens. Nézd meg, mi történik. I am pretending to meditate. Úgy csinálok, mintha meditálnék. Anytime you forget what's happening, just remind yourself, oh yeah, I'm pretending to meditate. Bármelyik pillanatban, ha azt érzed, hogy elfelejted, mi történik, akkor emlékeztesd magad. Ja igen, most úgy csinálok, mintha meditálnék. Whether there's an external distraction, Akár külső zavaró tényező jelenik meg, distraction from a body sensation, vagy egy testi érzet zavar meg, distraction by different thoughts, vagy gondolatok. you just come back. I'm pretending to meditate right now. Csak tér vissza ehhez a gondolathoz, hogy most úgy csinálok, mintha meditálnék. And keep going like that. És folytasd így.
Remember what you're doing. Emlékezz rá, hogy mit csinálsz. Keep pretending. Továbbra is színlelj. Pretend your very, very best you can. A lehető legjobban színleld.
Inhale Belégzés, and exhale kilégzés, and relax. és lazíts. So, what happened? For 11 minutes you pretended to meditate. Mi történt, amíg 11 percig úgy csináltál, mintha meditálnál? That like Milyen érzés volt? Meditáltam, hogy színlelem a meditációt. Interesting. Én meditáltam, vagy pedig mindig is színleltem, hogy meditálok. Livtara. No. I felt that actually I meditate, so but not consciously, but unconsciously from an intuition field. Actually, I felt a lot. So it was it was a complete meditation. Én azt éreztem, hogy valójában meditálok, csak intuitíven, de teljesnek éreztem a meditációt. What did Radha say? I relaxed completely, and then I became very quiet as well. So, remember, your body-mind doesn't know the difference between reality or not reality. Emlékezz rá, hogy a test és az elme nem tudja a különbséget a valóság és a fantázia között. So meditation is pretending and pretending is meditation. A meditáció a színlelés, és a színlelés meditáció. What Simrat Kaur said. First there was Kavita Devji. I tried to put myself in it, but my mind always came up with something so that it doesn't let me imitate the meditation, but sometimes I manage to put myself into it. Okay, just keep on pretending. Jó, akkor csak továbbra is színleld. Simrat says, to me it made it easier that I had to just imitate. I was meditating on the light, and before Shivcharan started to talk again, the image of the Milky Way appeared in me. It was very beautiful, thank you. It felt quiet and peaceful. Yeah. We're going to write a script of the language you would use in a class to lead people into a state of shunya. Fogsz írni most egy forgatókönyvet arról, hogy egy órán hogyan vezetnéd az embereket a sunyába. You shared something in the chat. It felt calm, and first and colors were spiraling along my axis and rising. Okay. You have a class, you have 10 people in the class, and you want to guide them into shunya. Órát tartasz, ott van 10 ember az órádon, és a sunyába szeretnéd elvezetni őket. Write down something of the language you will be using to do that. Írd le, hogy mi azt a nyelvhasználatot,
oda vezetnéd őket. Are you ready? Készen vagytok? Now, you're going to be in your group, and you're going to read that text to the group. És most csoportban fogtok dolgozni, és fel fogjátok olvasni a szöveget a csoporttársaitoknak. And the rest of the group can have their eyes closed. A többiek lehetnek csukott szemmel, And they will give you some feedback. What was that like? és fognak neked adni visszajelzést arról, hogy milyen volt ez. Through this little experiment, you're going to find out or identify what really helped to go into the shunya and what didn't really, what was not effective, let's say. És ezen a kis kísérleten keresztül megláthatjátok, hogy mi volt hatékony, és mi volt az, ami nem működött. Is that clear? Világos? So we want some feedback at the end to highlight, just like a little list, what didn't work and what really helped. Úgyhogy a végén szeretnénk egy kis listát kapni arról, ami összefoglalja, hogy mi segített és mi nem. Each of you are going to give the feedback to the other. After somebody reads that, and you listen and you try to feel it, and then you tell them what was your experience. A belül mindenki ad visszajelzést mindenkinek, és mondjátok el egymásnak, hogy mi volt az élményetek. Satnam.
So I think that we can go ahead into the groups, and each group has what? 4 or 5 people? 5. 3 times 5, yeah. You're gonna need probably more than 15 minutes. Maybe you just do 2 or 3, you decide, but let's say we'll go for 17 minutes, and then we'll see what's the results. Jó, 17 percet fogunk csinálni, csináljátok meg 2-t, 3-at, meglátjuk, mi lesz az eredmény. Okay, Satnam, let's go. Szatnám, gyerünk. Satnam. So we want to know 2 things, what works and what doesn't work. 2 dolgot szeretnénk tudni, mi működött és mi nem működött. When you want to take a class into Shunya, tell me. Amikor a csoportot a Sunyába szeretnéd vinni. From the little experiment you did. Meséljetek a kísérletről, amit végeztetek. Yes, Sangeet. Was I the first one? We didn't finish our conversation, but we have some points. Nem értünk a beszélgetés végére, de van néhány pont, amire jutottunk. Connection to the breath. A kapcsolat a légzéssel, ez segít. The tone of voice. A hanghordozás. Then there was something about the 5 senses. Kind of connection to 5 senses. It could be also with a metaphor or asking to imagine. Való kapcsolódás, akár metaforákon keresztül is. And say less. És hogy igazából minél kevesebbet beszélj. Yes. Especially when people are already there. Főleg amikor az emberek már ott vannak. And we were discussing at the end what's the best way to invite people to come back. Also. És beszéltünk arról is, hogy mi a legjobb módja annak, hogy hogyan hívjuk vissza az embereket. But we didn't finish yet. But the idea was that it should be something neutral. Arra jutottunk, hogy valami semlegesre van szükség. And one suggestion perhaps is just to say inhale very softly. Az egyik javaslat az volt, hogy lélegezz be nagyon finoman. But we didn't finish that. Okay. Nem értünk a végére. Okay. Was there anything else on the kind of not working side? Anything else to say about what didn't work? Volt-e még bármi, ami megjelent a nem működött oldalon? It was kind of individual, and we didn't discuss it really. Okay. Nem annyira beszéltünk. Okay. But even just knowing that it's individual already tells us something, isn't it? Yeah, you never know if something you're going to say may be more disturbing rather than actually facilitating, isn't it? So this is already an insight. De ez már egy fontos felismerés, hogy ez mennyire individuális, ezért nem nagyon lehet tudni, hogy valami, amit mondasz, az működni fog-e, vagy sem, vagy kinek fog működni. Liv Tara. I'm just wondering, is it possible to get 5 more minutes for talking? In the group? Kaphatunk-e még 5 percet a beszélgetés befejezésére? I think so, yes. Let me check with others in the group. Sangeet said we're not finished, so do others, can you put thumbs up if you feel you'd like more time on this topic? Felemelnétek a hüvelykujjatokat, ha ti is úgy érzitek, hogy még van szükség időre? Okay, then. I'm going to say 7 minutes. Jó, akkor kaptok még 7 percet. Thank you. Yeah, it's good. Nagyszerű.
Okay, here we go. Na, itt vagyunk újra. What works and what doesn't work for Shunya? What can you tell us? Akkor mit tudtok mondani arról, mi működik és mi nem működik a Suniával kapcsolatban? Yes, mid to the Radha. Satnam, thank you very much for the extra time because we could make another experience. Köszönjük az extra időt, jó volt még egy újabb tapasztalás. Akkor mondom magyarul, jó? Tehát, hogy volt egy olyan ötlet, ezt nem tudtuk még kipróbálni, de elhatároztuk, hogy megfogjuk, hogyha a zajt felerősítjük, akkor könnyebb utána lecsendesedni, tehát megengedni azt, hogy mindenki, aki jön a saját zajával, az benne lehessen egy picit ebbe az állapotba, és akkor utána szépen finomra hangolni. Mentális zajra gondolsz? Igen, tehát, hogy megengedni először, hogy őrület legyen. So another idea came up. We couldn't try it, but we thought that can work. That first we allow the noise to go really wild, to the craziness be there, allowing the noise, and then trying to still it down. Okay. Aztán azt figyeltük meg, hogy az nagyon jól hat, az volt a visszajelzés, hogyha a stresszt is, amit a testükben éreznek, azt megengedhetik, és oda lélegezhetnek, és kifújhatják onnét. Then we realized what also works well is if we allow the stress in the body to be there, and we ask them to breathe in those areas and breathe it out. Akkor például, ami még úgy tűnt, hogy jól működik, az, hogyha a gondolatokat így nem kell megállítani, tehát, hogy nem harcolnak ellene, hanem csak megengedik, és a lélegzettel nyugtatják le. What also worked is not to fight against thoughts, so just let them be, and with the help of the breath, let them pass. És volt egy mondat, ami mindegyikünknek nagyon tetszett, és az volt a mondatnak a lényege, hogy a lélegzeted mélysége legyen a gyógyulásod mértéke. And there was a sentence we all liked, which said, let the measurement of your healing, no, let the depth of your breath be the measurement of your healing. Okay, nice. És akkor ami nem működött, vagy hát ugye nyilván egyéneknél változó volt, de hogyha egyrészt vagy túl sok az instrukció. What didn't work is too many instructions. Vagy hogyha az instrukciók nem egyértelműek, tehát nem egy olyan közös nyelven van megfogalmazva. Or if the instructions are not very clear. Vagy hogy pedig túl sok képi dolog van, és hogy elvesznek benne. Or instructions apply too many pictures, visual. És akkor ez visszaviszi jobban az elmébe. They get lost, actually they get stuck in the mind through that. Én ennyit tudtam megjegyezni, de hogyha valaki még eszébe jut valami, akkor köszönöm, ha kis egészíti. I don't know if the others from the group wants to add something. Még a Mirtiléhez mondanám, hogy a kevesebb több elvét alkalmazva hatékonyabbak lehetünk. I want to add that using the principle of less is more, we can be more efficient. That's right. Yeah. Yeah, that's why I was a bit, had a little question mark about the comment about the five senses, because it's more stimulating. Igen, ezért említettem az 5 érzéket, mert az igazából még inkább stimuláló lehet az elme számára. And visualizations, the mind is very connected to the eyes, so visualizations gets your mind active rather than quieting the mind. Yeah. És a vizualizáció, mivel a szám az egy ilyen elsődleges érzékszer, még aktívabbá teheti az elmét. Too many instructions implies also too many things to do when you're actually working on non-doing. És a túl sok instrukció azt eredményezi, hogy
eleve túl sok mindent kell csinálni, miközben a cél az, hogy elengedjük a csinálást, a cselekvést. Hey, yes, is there another group want to share? Ki lesz a következő csoport, aki megoszt? Adam. Mi vagyunk a 2-es csoport. Igazából elég nehéz, mert már mindent ellőttetek, vagy elmondtunk, elég sok dolgot szerintem. It's difficult because you already said all the good things. Úgyhogy próbálok olyasmiket mondani, ami még nem volt. So I'm trying to say something that hasn't been said yet. Hogy a tanár olyan atmoszférát, olyan neutralitást teremtsen meg a csoport számára. Szóval induljon a kiinduló pont a tanár minősége, jelenléte. So that the teacher has to create a neutral space. So the starting point has to be the presence of the teacher. És akkor még behoznám talán az időzítéseket, vagy az időt, hogy ne legyen túl rövid, ne legyen, hogy az optimális időfelhasználás. Például, hogy az instruálás. And also timing is important. It shouldn't be too short or too long in the instructions. Legyenek ilyen nagy szünet az instruálás között. Szóval nem egy ilyen folyamatos instrukció van, hanem így egy-egy mondattal próbálkozzunk mélyebbre menni. So, for example, we don't suggest to have a lot of instructions one after the other, but to leave space between the instructions and let people go deeper and deeper with every instruction. És még talán a szándék nélküliséget emelném be, hogy nem kell semmilyen elvárást támasztanunk se feléjük, se magunk felé. And also to be without intention, with no pressure, so not to have expectation either towards them nor towards ourselves. That's all. Thank you. Yeah. Anyone else? Még valaki? Okay. I'll see if I have something to add. Yeah. Megnézem, hogy hozzá tudok-e adni ehhez még valamit. So, not taking people on journeys. Ne vigyük az embereket, ne vigyük őket bele utazásokba. What you said, Adam, about the teacher, very important, because sometimes the teacher can get lost in their own shunya when they're taking others to shunya. Amit az Ádám mondott, az fontos, mert a tanárok néha elveszhetnek a saját sunyájukban, miközben másokat akarnak odavinni. Yeah, so teacher's presence, very important. A tanár jelenléte nagyon fontos. Words are important. A szavak fontosak. Not too vague. Ne legyenek túl homályosak. Same time, not something that gets your mind busy. De olyanok se legyenek, amik lefoglalják az elmédet. There's not many words that actually describe shunya. Nincsen túl sok szó, ami igazából leírná a sunyát. But there's a few key words that are worth using and even repeating. De van néhány kulcs szó, amit érdemes használni, időnként meg is ismételni. Purity, Tisztaság, emptiness, üresség, zero, semmi, light, fény, nothing. semmi. I'm not the body, not the mind. Nem a testem vagyok, nem az elmém vagyok. This idea of not. Take it away, let it go, let it go. Annak a gondolata, hogy mivel nem vagyok azonos, ezeket mind elengedni. Thoughtless, no thought. Gondolat nélküliség. And
because you don't need a big vocabulary, so it actually is okay also to repeat some of these words. Nincs szükség nagy szókészletre, úgyhogy az is rendben van, ha ismétled ezeket a szavakat. Emptiness, Üresség. pure emptiness, Tiszta üresség. absolute, total emptiness. Abszolút, teljes üresség. Like that, deeper and deeper into that place. És egyre mélyebbre hatolsz ebbe a térbe. And using that language, it came up, that word deep, yeah? Deep into silence, deeper into silence. És ez a szó is fontos, hogy egyre mélyebbre hatolunk a csendbe. A certain rhythm, subtle, not but a kind of gentle rhythm with those pauses, some few words, pauses, few words. Valóban van egy ilyen higgadt, nyugodt ritmusa a szavaknak, és közte szüneteknek. If the pause is too long, and then you speak again, it's like, oh, it takes me away from where I am. So keeping that rhythm going until you're actually ready to just let them be. És fontos, hogy ne legyen túl hosszú a szünet, mert ha túl hosszú idő után szólalsz meg újra, akkor eltereled a figyelmüket, úgyhogy tarts föl egy egyenletes ritmust addig, amíg azt nem érzed, hogy készen vannak arra, hogy elengedd őket, és hagyd őket lenni. And a subtle but nonetheless commanding or convincing quality of your voice. És fontos, hogy a hangodnak legyen egy finom, de mégis határozott hangvétele. There's no maybe, half, could be, possibly, we'll try. None of that. Ne használj olyan szavakat, amik bizonytalanságot vagy kétértelműséget fejeznek ki. Talán, esetleg, megpróbáljuk. Now you'll go to Shunya. Most pedig irány a Shunya. It's like, oh, okay. Mire azt mondja az ember, oké. Yeah, and the right moment that can really work. És a megfelelő pillanatban ez nagyon is jól működhet. Yes, minimize anything that gives the mind something to play with. Tehát, hogy csökkentsd le a lehetőségét annak, hogy olyan dolgoknak, amikkel az elmélet. If it's deep relaxation, or no, let's say you're lying down between one exercise and another, and the teacher says, okay, when you're ready, you can sit up. And my mind goes, well, maybe I'm not ready. És amikor például relaxáció után azt mondod a tanítványoknak, hogy jó, ha kész vagy, akkor ülj föl, és erre az elme azt mondja, na jó, hát és mi van, ha nem vagyok kész? It's quite surprising, isn't it? How many little things your mind can find something to react on. Nagyon meglepő, hogy mennyi mindenre képes az elme reagálni. Okay, well done. You get the idea about it, yeah? Nagyon jól csináltátok, akkor most már van valami elképzelésetek róla, ugye? Shunya is important, but it's not somewhere you're supposed to spend all your day hanging out in Shunya. A Shunya nagyon fontos, de nem ez az a hely, ahol az egész napodat el kell töltened. That's a monastic life. What kind of life? Monastic. Ez egy ilyen szerzetesi élet. The life of the monk, yeah? Szerzetesek élnek így. You'll notice that in all thousands of Kundalini Yoga meditations, there's only a few which are actually based on Shunya. És láthatjátok, hogy abból a pár ezer Kundalini Yoga meditációból, ami léteznek, csak néhány vonatkozik a Shunyára. But moments of Shunya can happen. Just inhale, hold. De mindig vannak pillanatok, amikor a Shunya megtörténhet, például amikor bent tartod a levegőt. I'm sure you've noticed that. There's a moment where just, oh, everything stops. És akkor minden megáll. So it's like, it's something to touch.
You keep touching it. Úgyhogy ez valami olyasmi, amit újra és újra megérintesz. And then you start to tune into that sense. It's the background of everything. Everything comes from Shunya, everything goes back to Shunya. Elkezdesz ráhangolódni arra, hogy ez mindennek a háttere, minden onnan jön, és oda tér vissza. So you feel yourself linked into it, you're anchored in it, but you're not like, oh, I'm just in Shunya, in Shunya, in Shunya, like that. This is not the way. És elkezded érezni, hogy le vagy horgonyozva oda, és újra visszatérhetsz, de nem állandóan ott ücsörögsz. Okay. Are there any further questions about this? Van-e további kérdéssel kapcsolatban? Yes. I want to ask a question on the example of Tanya. May I ask the question, Tanya? About the big room. The question was, how do you bring a big group in Shunya? Because you don't want to be too strong in your voice, but you want that people would hear you. Az volt a kérdés Tanya példájával kapcsolatban, hogy tudsz Shunnyába vezetni egy nagy csoportot, amikor nem akarsz hangosan beszélni, viszont fontos, hogy mindenki halljon. Be careful. You don't have to think that loud is necessarily disturbing. Vigyázz, mert ne gondold azt, hogy a hangos, az feltétlenül zavaró. That's a story your mind will tell you. Ezt a sztorit az elméd meséli neked. See, even happens too many times. The teacher is taking the class out of deep relaxation and they don't want to be disturbing and they speak so quietly that is disturbing because I know the teacher is speaking and I can't hear what they're saying. Van, hogy a tanár, mivel nem akarja megzavarni a tanítványokat a relaxáció végén, annyira halkan beszél, hogy aztán az lesz zavaró, mert halljuk, hogy beszél a tanár, de nem értjük, hogy mit mond. Perhaps more important, just the tone and the pace, the rhythm of your voice. Ami fontosabb, az a hangod tónusa és a ritmusa. Slow is better, of course. A lassú, az mindig jobb. But you must be heard. It's disturbing not to be heard. De fontos, hogy halljanak, az zavaró, hogyha nem hallanak. And if it's really a big group, then probably you need a microphone. Hogyha ez egy tényleg nagyon nagy csoport, akkor valószínűleg szükség van egy mikrofonra. And you do the best you can and let God decide the rest. De te megtetted a tőled telhető legtöbbet, és a többit hagyd Istenre. But if you let the anxiety about being too loud get in the way, there's already disturbance to Shunya. De hogyha hagyod, hogy a fölötti aggodalmat, hogy túl hangos vagy, megzavarjon, akkor már megzavarta valami a Shunya terét. Shunya is not necessarily, how to put it, a quiet place or something like that. It's quiet from all the noise of your busy mind, but it has its own sound to it. Shunya nem feltétlen azt jelenti, hogy teljesen csendes hely, viszont mentes az elme zajától, viszont megvan a maga hangja. And if you can touch that Shunya in yourself, és hogyha ezt a Shunyát megtalálod saját magadban, so that even you're speaking loud to be heard, but you're speaking from the Shunya, akkor is, hogyha hangosan beszélsz, de a Shunyából szólalsz meg, that in itself is an invitation for everybody to enter into that space. Az már önmagában egy meghívás arra, hogy belépjenek ebbe a térbe. Mm-hmm. Thank you. Yeah. Okay, we are coming to the end. What would you expect from the communication of a teacher who has mastered their mind? Milyen kommunikációt vársz egy olyan tanártól, aki mesterévé vált az elméjének?
Ease. Okay, thank you. Könnyedséget. Let's hear from everybody. Mindenki mondjon valamit. Simple, short, exact. Satnam. Egyszerű, rövid és pontos. Pure. Neutral. Decisive, easy and comprehensible. Mm-hmm. Semleges. It's firm but kind. Mm-hmm. Egyértelmű, tiszteletes és béke. Humble but still firm, steady. Intuitive, short, wise and non-judgmental. And it's stable as a rock. Mm-hmm. Also funny, at least with a good sense of humor. Some humor. Mm-hmm. Van humorérzéke. Doesn't take things too seriously. Nem veszi annyira komolyan a dolgokat. Mm-hmm. Okay. So, now you know what you have to practice. Akkor most már tudjátok, mit kell gyakorolnotok. Mm-hmm. Fake it to make it. És színleljétek, amíg Cultivate those qualities, you master your mind, and these qualities come. műveljétek ki magatokban azokat a minőségeket, az elméteket, és ezek a minőségek megérkeznek. We have something else in the chat? Yes, Piachanan says, he speaks related to the topic, to the situation. Right. Contextual, yeah. Supportive. Mm-hmm. Good, very good. Nagyon jó. Okay, everybody now has to say something to close. What do you want to say about these 6 days? És most zárásképpen mindenkinek mondania kell valamit. No typing, no chat. 6 naptól most ne cseteljetek, hanem a hangotokat szeretném hallani. Your microphone. Yeah. Nehezen találom szavakat, hogy így tényleg így az igazán fontos dolgokat mondjam. It's hard to find the right words to describe the really meaningful things. Egyrészt ez a kettes szintnek az 5. modulja számomra. On one hand, this is the 5th module of the level 2 for me. És hát nem véletlen, hogy ez maradt 5-nek. I don't think it's casuality or that this was the last for me. Mm-hmm. És hát nyilván holnap kezdhetem újra az egészet előről. And obviously it feels like tomorrow I could start all over again. De hogy nagyon intenzív volt számomra ez a 6 nap. These 6 days were very intense for me. És hogy kb. Így felvillantotta azt a sok mindent, amivel most így foglalkoznom kell. And it like sparkled up all the things I need to concentrate on. És hogy ezzel együtt ilyen nagyon praktikus is volt. And in the same time it was also very practical. Kaptam egy csomó ilyen kézzelfogható eszközt. I received a lot of very practical tools.
Szóval, hogy igen, és hogy azt hiszem, hogy ide akartam talán kiukadni, hogy most nagyon azt érzem, hogy ilyen két szinten zajlott így a formálásom, tanításom. And it felt that my transformation was going on two different levels. Egy nagyon ilyen praktikus szinten, On a very practical level, és hogy emellett egy olyan szinten, amit érzékelek, de szerencsére így az elmémmel nem tudok fölfogni. and on another level which I can sense, but thanks God I cannot really understand with my mind. És hogy nem is akarom, azt hiszem, így az elmémmel megérteni. And I don't even want to understand it with my mind. És hogy így nagyon hálás vagyok. And I'm very grateful Neked Sív Csaran, to you. Thank you. neked Évi a fordításért, mert szerintem így elképesztően sokat hozzáteszel, Waheguru. Thank you. és minden, akivel együtt tanulhattam most itt is. Grateful for everyone with whom I could study here together. Köszönöm, Waheguru. Satnam, thank you. Saraswati Adi. I feel like some loose ends have been tied up. Úgy érzem, hogy valamilyen, I'm not sure I understand this expression. Some insight that I had about different things, I've been able to put them together, put the pieces together. Úgy érzem, hogy így összeálltak a darabok egy képpé. And I feel like I had a fair and true assessment of my mind, you know. És úgy érzem, hogy ilyen nagyon helyén való módon, hogy ilyen tisztán tudtam kiértékelni az elmém állapotát. And I feel empowered to do the work that needs to be done. És úgy érzem, hogy most van hozzá erőm, hogy elvégezzem a munkát, amire szükség van. Without so much judgment. Ítélkezés nélkül. And I'm continually amazed and in loving reverence for the teaching. És továbbra is el vagyok bűvölve, és nagy tisztelettel adózom a tanítások előtt. And thank you to you, Shiv Charan, for teaching. And thank you, Pavanjit, and everybody else for translating and being patient. I really appreciate it. És nagyon köszönöm neked, Shiv Charan, a tanításokat, és mindenkinek, hogy türelmes volt. Satnam. Kavita. Én is nagyon hálás vagyok ezért az 5 napért, ezért a modulért. I'm also very grateful for these days, for this module. Nekem ez a harmadik a 2-es tanárképzőből. This was my third module from the level 2. És hát számomra talán ez volt a legerősebb, a legintenzívebb modul az eddig tanultak között. So far, this was the most intense and the strongest module for me. Jó volt így rálátni az elmének erre a 9 aspektusára, és ezt a 9 meditációt végigcsinálni, ez még hogyha nagyon nehéz is volt. It was an amazing experience to look at all these 9 aspects and do all the meditations, even if it was a difficult experience. De úgy érzem, hogy nagyon sok mindent adott, és adja folyamatosan az energiáját még mindig. But I felt it gave me a lot, and it's still giving me the energy. És hát ami nagyon jó, és ugye amit
teljesen igazából egyértelmű, And what is really obvious hogy, hogy abba belehelyezni magam, hogy nekem van elmém, és de nem vagyok azonos az elmével. to understand and see clearly that I have a mind, but I'm not one with it. És hogy az tudatosuljon bennem, hogy ami nem az elmém, az mind én vagyok. And to become aware of the fact that everything that is not my mind, it's all me. És ezen ma így, ahogy így végigmentem, így éreztem ennek az iszonyatos nagy energiáját és az erejét magamban. And as we went through this today, I felt this immense energy of this realization within me. Én nagyon köszönöm Shiv Charannak ezt a csodálatos modult. Thank you very much, Shiv Charan, for this amazing module. Neked is, Dévi, a fordításokkal tényleg nagyon nagy segítség, és nagyon jó, hogy te is itt vagy, és te is tartod a te energiáddal a teret nekünk. És nagyon köszönöm így a csoportnak is, és fantasztikus csoport gyűlt össze, úgy érzem. And thank you very much also for the group. I feel it was a wonderful constellation of people. Köszönöm még egyszer. Satnam Vaheguru. Thank you again. Thank you. Adam. Hát én is nagyon köszönöm Shiv Charannak a lehetőséget, hogy újra hogy egy újabb modul megvalósulhatott. Thank you very much for the opportunity, Shiv Charan, that we could have another module. És hát neked, Évi, a fordításért. És a saját kis csoportomnak, aki már modulról modulra alakult. And big thanks for my group with whom we've been already working together from module to module. És piszkosul fáradt vagyok. Nagyon-nagyon fáradt vagyok. And I feel terribly tired. És hogy egy ideig, szóval hogy kell nekem idő, hogy ez így minden a helyére kerüljön. And I feel I need time so that the puzzles fall into place. Köszönöm. Radha. Hát akkor én is hasonlóan folytatom. Nagyon intenzív hét volt számomra is. Also for me it was a very intense week. Körülbelül ekkora a fejem, de tudom, hogy megjön a hozama, a gyümölcse. Yes, my head is big like that, but I know it will bring the fruits. Az igazi munka még most jön, ebbe belemélyülni. And the real work starts now to go deeper into this. That's right. Amit észrevettem, hogy nekem egyre könnyedébb lett, számomra az első nap és a negyedik nap volt a legnehezebb, és a negyedik nap az teljesen áthúzalozott, tegnap és ma sokkal könnyedébb volt. But I realized that for me this process became easier and easier. The hardest was the first and the fourth day, but the fourth day completely rewired me, and then these last 2 days were very easy. Tegnap tudatosult bennem, hogy soha ennyi mondatot nem kereteztem még életembe be. Csodálatos, mi mindent kaptunk. I realized yesterday that never in my life I put a frame around so many sentences. I'm so amazed by so much wisdom that we received. A legütősebb az emlékezés volt, ha egy szót kellene mondanom. I should find one word. The most powerful for me was remembering. Yes. Úgyhogy millió hála és köszönet Shiv Charannak, a szervezésért, Pavanchit neked, a kis csoportnak, nagy csoportnak,
akik összeválogattuk, hogy itt legyünk, és jó magamnak nem utolsó sorba, hogy ezt választottam. So endless gratitude to you, Shiv Charan, for the organization, for my small group, for the big group, and also for myself for choosing to be here. Satnam. Satnam. Sangeet Jayadevi. Satnam, I am also very grateful that I could be here with you. Hálás vagyok, hogy itt lehettem veletek. And I mean, of course, Shiv Charan, you as a teacher, Pavanjit as a translator and the group. Persze Shiv Charan, veled, mint tanárral, és a csoporttal. And this has been a very, yeah, how to say it? Interesting is not a good word, but another word, which means the same. I cannot find it at the moment. Nagyon izgalmas élmény volt, nem tudok most jobb szót találni. Which enriching and also confronting for me. Nagyon gazdagító, de egyben szembesítő is volt. Because I realized, which is basically in every module, but exactly in this one more, the work is never ending. Work with yourself. Most rájöttem, hogy az önmagaddal való munka az végtelen. So I'm looking forward to begin the practice. Úgyhogy várom, hogy kezdhessem a gyakorlást. Thank you very much, everyone. Satnam. Tanya. Eternally grateful for the teaching and the service from you, Shiv. Végtelen hálás vagyok a tanításokért és a szolgálatért, Shiv Charan. I appreciate everything that you do for the community, for the continuation of your dedication to bringing these teachings through. And I realize how much you give. És nagyon hálás vagyok mindazért, amit a közösségért teszel, a szakadatlan odaadásodat, azért, hogy a tanítások tovább éljenek, és így látom, hogy mennyi mindent adsz. And I was thinking throughout the teachings how many people you must have taught and how many modules you must have taught and how many times you must have taught them. És belegondoltam, hogy mennyi modult tanítasz folyamatosan, mennyi embernek, és hányszor tanítottad már ezt. And I feel it. Ezt érzem. We are a big, beautiful community. Hatalmas, nagyon szép közösség vagyunk. Growing stronger and stronger. Ami egyre erősebbé növekszik együtt. Shining our lights together. És együtt sugározzuk a fényünket. Working deeper and deeper. És egyre mélyebben dolgozunk magunkon. Coming home. Egyek vagyunk. Returning to the light. And so I appreciate everybody that wanted to be together for this module and learning to love myself a little bit more each day. So thank you, Satnam. És nagyon köszönöm mindenkinek, aki úgy döntött, hogy most itt így együtt leszünk, és én is nap mint nap tanulom magam egyre jobban szeretni. Satnam, thank you. Priya, Chanan. Évi, mondom magyarul, és kérlek, hogy fordíts. Igazából azért jelentkeztem, mert minél tovább halogatom, egyre kevésbé tudom, hogy mit mondjak. Most is össze kell szednem a gondolataimat. I raise my hand because the more I postpone talking, the less I know what should I say. Szóval
meg tudnám ismételni mindenki mondatát, aki előttem szólt. I think I could repeat everyone's word who spoke before me. Szóval én is végtelenül hálás vagyok. I feel intensely grateful. Minden egyes modulról azt érzem, hogy kapok valami térképet önmagamhoz. With every module, I feel I receive some kind of map to myself. És igazából az összes 5 modul közül ezt vártam a legjobban, és igen, nekem is ez maradt utoljára. And this module was the one that I've been looking forward the most. This is my last one. És nagyon-nagyon egyre éberebbé tett, mert egyre ilyen rácsodálkozós, tehát egyre inkább rácsodálkozó lettem, hogy mennyi eszköz van önmagam megsegítésére. And it made me more and more aware, and I was constantly amazed how many tools we have actually that can help ourselves, with which we can help ourselves. Amit így nem is... Egyrészt tudom is, másrészt meg folyamatos felejtésben vagyok én is. On one hand, I know about this, but on the other hand, I'm also in a constant oblivion, forgetting about this one. De kaptam újakat, amik nagyon fontosak, a gutka gondolat, vagy ezek a játékok, hogy hogyan alakítsak ki más képet, vagy más viszonyt az önmagam akadályaival. But received also very important ones, like for example the Gatka thought, or these different games with which I can reshape the connection with myself. Vagy ma az ist megtalálása, az én Istennek a megtalálása. Or today finding the Ist, which is actually Ist is the first part of the word God in Hungarian. Mm-hmm. So to me it means like finding God. És ami nekem nagyon-nagyon segít veled tanulni Shivcharán, and what really helps me in studying with you, Shivcharan, hogy mindig kapok egy ilyen nagyon egyszerűen, logikailag, vagy ez az intellektusom számára egy ilyen nagyon egyszerűen, komplexen összetett képet. That I receive from you a very complex but presented in a simple way picture. A picture that is complex but shown in a simple way. Az összes rajzot nagyon-nagyon hálás vagyok érte. I like very much your drawings. És mégis kapok ilyen finom szinteken is rengeteg érkezik hozzám. But also on the subtle level I feel a lot comes to me. Az is nagyon fontos nekem, és ez éri a te jelenléteddel is. Nekem nem csak az, hogy mennyit fordítasz. Nem fordítod? Not just the way I translate, but my presence is precious for us. A te és Shivcharán jelenléte is egy olyan ilyen nyugodt és széles teret teremt. Your and my presence create such a vast, huge and calm space. Ahol én így
könnyebben tudom kicsit így szétszedni magamat, és valami újat találni magamról. Where it's easier for me to take myself into pieces and find something new about myself. Szóval nagyon szépen köszönöm. Thank you very much. Satnam, thank you. Nirtali, Radha, go on. Satnam. Hát így a végén már elég nehéz mit is mondani. It's hard to say anything by the end. De számomra egy nagyon nagy csoda volt egyébként, hogy létrejött ez a tanfolyam, meg hogy így együtt, és hogy én is becsatlakoztam. It was a great miracle for me that this course happened and I could join it. Ugye múlt évben nagyon intenzíven jogáztam, és volt ez az egészségügyi kihívásom, amire nem kaptam senkitől sem kielégítő választ. Last year I had a very intense practice and I told you about this illness I had or accident, and I couldn't really find any answer to that from anyone. És hogy nagyon bizonytalanságban éreztem magamat, és abban is hagytam a kundalini jogát. So I felt uncertain related to the practice and I stopped practicing actually Kundalini yoga. És kerestem mindig a válaszokat, és nagyjából ezen az elme területen találtam én is magamat időközben, a keresés közben. But I kept searching for answers and I found myself in this mind field. És hogy akkor jött ez a régen várt tanfolyami lehetőség, ami számomra is az 5. And then the opportunity of this module came up, which was also the last one for me. És ugye kaptam tőled ígéretet, hogy biztosan nem fogunk nehéz meditációkat csinálni. And I was promised that we won't do very difficult, challenging meditations. És akkor ugye jött ez, hogy 9x 31 perces meditációkat fogunk csinálni, és pont az első, még akkor úgy gondoltam, hogy lehet, hogy szólni fogok, hogy én ebből lehet, hogy kimaradnék, de úgy éreztem, hogy vállalom ezt a kihívást. Then the day come with the 31 minutes meditation, and at the first one I thought maybe I will just tell you that I'm not sure I will do that. But Igen, then és akkor ugye kiderült, hogy az első az a gyakorlat volt, amit én akkor végeztem, amikor ez a probléma elkezdődött. Then I decided to go for the challenge, and the first meditation was actually the one that I've been practicing when this whole problem started. Szóval nagyon nagy kihívás volt, és örülök végül, hogy ezen keresztül mentem, és hogy csak így hagytam magamat, mert hogy éreztem ezt a nagyon nagy kegyelmet, és ezt a megtartó erőt az univerzumnak, ezt a nagyon nagy kegyelmét. So I was happy I took the challenge because I felt held, a strong holding power, and I felt also the grace of the universe. Szóval ezután nem is tudom, hogy mit mondhatnék még. Én nagyon hálás vagyok az egész Golden Chainnek, a Yogi Bhajannak, Shiv Charannak, Évi, neked a fordításokért, és az egész csoportnak, hogy ez így össze tudott jönni. So I'm really grateful for the Golden Chain, for Yogi Bhajan, to you, Shiv Charan, for the translation and for the whole group, so that this could happen here and now. Úgy érzem, hogy most nincs bennem semmi bizonytalanság, és hogy nagyon elkötelezettnek érzem magam, hogy újra kezembe vegyem egyrészt a saját sorsomat, és másoknak is tudjak segíteni. I feel that the uncertainty vanished from me, and now I feel very committed and enthusiastic and looking forward to practice and serve others. És nem tudom a nagyra becsülésre a hálámat kifejezni szavakkal. Ez valami fantasztikus. And I feel it's hard to find words to express my gratitude because this is so fantastic. Satnam, thank you very much. Satnam, thank you. Monica, Simrat Koro. Nekem is nagyon hasznos volt ez a modul, és nagyon szépen köszönöm. I also thank you a lot for this module. It was very useful for me. Nekem ez volt a 3.
a 2-es színből. For me, it was the third module. Nem rohantam, mert komolyan vettem azt, hogy kezdjem el tanítani egyből, mert valóban tényleg az hozza a legmélyebb megértést. I was not rushing with the level 2 modules because I took seriously the guideline of starting to teach it, because I felt this is what gives me the deepest understanding of it. A jelenlegi tanultak, azok nagyon megkönnyítik a jelenlegi utamat, úgy érzem. Tehát válaszokat kaptam sok mindenre. Felt I received a lot of answers, and all this will help my journey, what's happening in the present for me. És hát úgy óckodtam ettől a modultól, mert tehát hogy lehetett volna az a kimenetele, hogy ilyen bonyolult téma, és akkor még inkább így a bugyraiba elveszünk, és elkedvetlenedek. I was a bit afraid of this module because it could have been that it's a very complicated topic, and then I just get even more lost in its complexity. De most úgy érzem, hogy éppen, hogy egyszerűbbnek tűnik. But now it feels everything became actually more simple. Ami köszönhető a Shiv Charan által tartott térnek. Which is due to the space that you were holding for us, Shiv Charan. Amit most leginkább érzékelek belőle, az, hogy rendkívül gyógyító és nyugtató. What I can perceive from it now is that it's very calming and healing. És érzésben ez most olyan, minthogyha eddig az elmémet valahogy így a koponyámban érzékeltem, és ilyen nagynak. And as a sensation, it feels like so far I was sensing my mind in my head, and it was very big. És most helyette van egy olyan érzés, hogy a tenyeremre raktak egy kis gyémángyöngyöt. And now it feels like a little pearl or diamond was put on my hand. És hogy most itt van a kezemben, és ránézhetek, és beszélgethetek vele. And now it's on my hand, I can look at it, I can talk to it. És azt látom, hogy szép, és ragyog. I see it beautiful and radiant. És a lehetőségeket érzékelem benne. And I feel the possibilities, the potential in it. És hogy ez a tér, ami itt létrejött, ez a végtelenre nyitotta ki a kaput. Még inkább. Space that was created here opened the door, opened the gate to the infinity even more. Úgyhogy nagyon köszönöm Shiv Charannak. I thank you very much, Shiv Charan. Évinek szintén ezt a gyógyító energiáját emelném most ki, ami a hangjában nyilvánul meg. Thank you for the healing energy of your voice, Evi. A nyugalmában és a segítőkészségében. And the healing power of your calmness and readiness to help. És én nagyon szeretem benne a pontosságát. And I like very much your precision. Hogy érzékelem a leveleiben a gondoskodó energiát, amit így belerak. That I feel this caring energy in your letters. És a fordításában pedig azt, hogy így valóban azt adja át, amire a feladó gondolt. And that in your translation you really transmit what the sender was thinking about. Köszönöm a társaimnak, hogy mélyebb megértéshez jutottunk a közös munkában. And thank you very much for my partners that we came to deeper understanding in the common work. Most érzem először azt, hogy szeretném fenntartani ezt a szangatot. This is the first time I feel I would like to maintain, keep this sangat alive. És én a családomnak is nagyon szeretném megköszönni, mert amit a párom így átvállalt tőlem, ilyen anyai, meg bevásárló, meg főző, meg mosó, meg gyerekhordozó, meg minden szempontból ez nagyon nagy segítség. And I'm grateful also for my partner, because in these days he was the mother, the caretaker, the ones who did the shopping, the cleaning.
És most első feladatomnak azt érzem, hogy a Patanjali listán az első ponthoz térjek vissza, hogy a saját testemmel újra felvegyem a kapcsolatot, hogy normálisan egyek, hogy normálisan aludjak, hogy kitakarítsak, kimossak. And right now I feel that I need to go back to the first step of Patanjali and reconnect with my physical body and eat well and rest well and clean my house and wash everything. És várom a következő modult, ami nekem így úgy néz ki, hogy csak remélem 25-ben jön el. And I'm looking forward for the next module, which for me maybe will just come in 25. De hogyha van kedvetek megszervezni 24-ben mondjuk a relationship-et, vagy a vitality-t, akkor nagyon szívesen kapcsolódom. If you feel like organizing the relationship module or the vitality, then I'm happy to connect. Thank you. Köszönöm. Satnam, thank you. Liv Tara. Tara. Először is köszönöm szépen én is nagyon ezt a megtartó és támogató teret, ami biztosítva lett számunkra. I'm also very grateful for this holding and supporting space that was created here. Én nem terveztem azt, hogy részt veszek ezen a kurzuson, hanem I didn't plan to participate on this course. de tehát, hogy előre nem terveztem, így sokkal előrébb, de amikor mondta, vagy amikor megláttam ezt a kurzust, akkor éreztem a hívást. És nem is gondolkodva éreztem azt, hogy nekem ott a hely. I mean, I didn't plan to do it ahead, but when I saw the opportunity that it's coming, I immediately felt the call and I knew I want to be there. És egyáltalán nem éreztem ellenállást. I had no resistance. De amikor eljött a kurzus előtti hetekben, így azt kezdtem el érzékelni, hogy hát annyi minden dolog van, és hogy pont itt az év vége, és hogy fogom én ezt végigcsinálni. As the time of the course was coming, I felt like a bit overwhelmed, like, oh my God, there are so many things to do and the end of the year is coming, so how will I do that? Nyugodt, hogyan fogom végigcsinálni nyugodt természettel. How could I go through this calmly? És amikor elkezdtük a kurzust, akkor leesett a hó. And when we started the course, then the snow arrived. És én körülbelül, ahol én lakom, onnan 2 napig ki se lehetett mozdulni, és mindent ellepett a hó. And where I live, for 2 days we couldn't move out and everything was covered by the snow. És azt éreztem, hogy ez egy áldás, és egy jel arra, hogy megnyugodjak, és már a külső környezet is ez a támogató energia belevitt egy nyugalmi állapotba. And I felt like this is a sign, it's a blessing, and also the sign from the outside environment brought me into a calmer state. És ezt az állapotot a Siv-Csalan megtartó és támogató ereje tovább fokozta. And your holding and supportive strength just deepened this calm state within me. És a mai nap olvadt el a hó. The snow got melted today. Egy picit olyan, mint az illúziófájtla is leolvadt volna. Like illusion of Maya got also melted. De bízom benne, hogy ezt a teret, ami most létrejött bennem, ezt megtartom, és a mindennapokra implementálom. But I trust I can still keep this inner state for my daily life and implement it into my life.
Természetesen nagyon sokat segített a kurzus abban, hogy meglássam az elmém szélsőséges működéseit. The course helped me to see the extreme way of my mind works, és az irányt, ami felé haladjak. and the direction I need to go. És köszönöm szépen a csoportnak is a közösségi szellemben való működést. And I thank the group for this working in the spirit of community. És hasonlóan Mónikához, én is a kis csoportunk Szengátjáért is nagyon hálás vagyok. And just as Monica, I'm also grateful for the little sangat of our group. És nekem nagyon sokat segített az is, hogy Évi, te fordítottál. Ez a jegyzetelésben nekem nagyon, nagyon hasznos. And for me, it was very helpful, your translation in taking notes. És így nem kellett egyszerre vagy fordítanom is, és közben írnom is, és gondolkodnom, hanem egy picit ez is így tehát egy könnyedséget biztosított számomra. So it gave me some ease and took away some pressure from my shoulders of translating and taking notes, everything in the same time. És természetesen az előttem szólókhoz csatlakoznék abban is, hogy a hangod, Nádja és egy gyógyító, és teljesen a precizitásodért is, és a nyugalmadért is nagyon hálás vagyok. And I also appreciate the healing quality of your nad and your precision in the translation and calmness. És Sivcsanánnak is nagyon köszönöm az interakciót, a kérdésekre való válaszokat. And I thank you, Shiv Charan, for the interactions and all the answers to the questions. És vagy olyan kérdésekre is kaptunk válaszokat, amik gyakorlatilag nem is a tananyag részei feltétlen, de mégis kapcsolódnak valamilyen szinten. And I feel received a lot of answers that are not necessarily connected to our topic, but are still important. És hogy mindig rájövök arra, hogy a Kundalini jóga technológiája gyakorlatilag mennyire átfogó, és mindent magába foglaló technika. And I always realize how complex the technology of Kundalini Yoga and how much it covers. So thank you for everything. Thank you for this 6-day experience, and keep continuing. Köszönöm ezt a 6 napnyi élményt. And blessings for everyone. Áldás mindenkinek. Satnam, thank you. Vaheguru. You. Már el is felejtettem szerintem mindent, amit szerettem volna mondani. Everything I wanted to say. De ugye azt mondtad, Shiv Charan, hogy nem kell, vagy hát, hogy ne akarjunk felejteni és emlékezni, hanem csak létezzünk. You said that we shouldn't want to forget or to remember, just to be. És egy másik kontextusban mégis ez az emlékezés, tehát hogy ez volt a legmélyrehatóbb, ami megérintett. In another context, remembering was the thing that touched me the most deeply. Számomra több szinten is az emlékezés most nagyon fontos. For me, remembering is very important on many levels. Mind önmagamra és az elmúlt időszakra, mivel hogy itt volt nekem egy ilyen nagy
vágást, vagy nem is tudom, minek neveztem az életembe, amire tényleg nem emlékeztem. Remembering both myself and also to my past, because recently there was some difficult situation in my life. És most újra tanulhatom önmagamat is, az önmagammal való kapcsolódást, és ezen kívül a csoporttal és a közösséggel való kapcsolódást. Ezért Like- nagyon hálás vagyok, köszönöm. Relearn the connection with myself, and through this also the connection with the community, with the Sangat. I'm very grateful for this. Thank you. Számomra, Évi, tényleg neked is nagyon szeretném megköszönni, most már egy napok óta bennem van, hogy ennyire így nem ismertelek, mint amit most megtapasztalhattam belőled, így most egy másik csoport kapcsán is, és hogy annyira őszinte és annyira, hogy mondjam, autentikus, tehát hogy annyira szívből jövő is, hogy megosztod magadat minden tabuk nélkül, hogy egyszerűen ez valami csodálatos, és nagyon hálás vagyok érte. Köszönöm. I'm grateful for you, Avi, for being so honest and sharing yourself. I'm grateful for it. És a csoportnak is, tehát, hogy a számomra ez volt így, hogy néha újra és újra rácsodálkozom, hogy nem csak én vagyok ezzel így, tehát, hogy nem vagyok a problémákkal, vagy a valós, vagy valósnak vélt helyzetekkel, vagy problémákkal egyedül, és ezért is nagyon köszönöm a csoport tagjainak is, hogy mindenki nyitott, és itt egy ilyen jó érzés együtt lenni. Légkör alakult ki. And I'm very grateful for the group, for everyone, for sharing yourself, because it made me feel I'm okay with my problems, with my challenges. I'm not alone. And I'm very grateful for this atmosphere which we created, in which it just feels good to be. Én nagyon vártam ezt a kurzust, igazából ezt szerettem volna a legelőször megcsinálni a 3 közül. Waiting, I was looking forward a lot for this course. This was actually the one that I wanted to do the most. Ez talán számomra a legtudatosabb és a legidőszerűbb is. And this is the most actual for me and the most conscious. Az egyik legjobb érzésem az önmagammal kapcsolatban, hogy végre értek dolgokat újra. And what I appreciate the most related to myself, that finally I feel I understand certain things again. És még talán, hogy újra bízhatok ebbe az intuitív kapcsolódásba, ami úgy elveszettnek tűnt, vagy bátortalan voltam, mert maga a környezetem nem fogadta ezt el, hogy ez egy létező dolog, amiben vagyunk. And I'm happy that I can trust again this intuitive way of connecting, which I kind of forgot, or it was not supported by my environment. Számomra most világos, hogy honnan jöttem, hol tartok most, és hogy még hosszú ez az út, de hogy már látom azt, hogy hová vezet. És azért nagyon hálás vagyok nektek, egyikőtöknek. And I'm really grateful for you all because right now I feel where I came from, where I am now, and somehow I feel the direction in which I'm going. I keep going. Satnam, köszönöm. Thank you. Satnam, thank you, Vaheguru. Sukhbjörn, I think you might be the only one who hasn't spoke yet, if you want to share something briefly. Még te nem beszéltél. Thank you. Some words from France. It's funny because on the first day when you arrived into the space, Első nap, amikor te megérkeztél a térbe, I felt like I felt your presence, like
a very ethereal presence, like an angelic Yeah. one, kind of. What kind of presence? Sorry, I couldn't hear. Like an angelic angel one, like an angel, etheric presence. Azonnal éreztem ez ilyen éteri, angyali minőségű jelenlétedet. And now that we are at the end of this module, És most, hogy a végére értünk ennek a modulnak, I had the great opportunity and chance to feel how much you are a strong and stable incarnation. és most a végére érzem, hogy mennyire erős és stabil megtestesülés vagy. And still in the same time, I keep on having this feeling that your etheric body is very much talkative. De továbbra is azt érzem, hogy a te éteri tested nagyon beszédes. So thank you for that. Ezt köszönöm. And as for you guys, thank you so much for speaking Hungarian. That was a delight. Nektek pedig köszönöm többiek, hogy magyarul beszéltetek, ez nagy élmény volt. Can sound funny, but it is very true for me that hearing words in another language Lehet, hogy viccesnek tűnik, de egy más nyelven hallani szavakat, it's very much of a present for me. So thank you very much for this. nagy ajándék volt. Köszönöm szépen. Vájguru? Vájguru. Satnam. Satnam. I would like to say some words too. Én is szeretnék néhány szót mondani. Hogy nekem, ami itt van, az egy csoda. To me, what is happening here, it's a miracle. And ezek azok a pillanatok, amikor én úgy érzem, hogy érdemes élni. For me, these are moments which make me feel that it's worth living. Kapcsolódni emberekkel, akikkel osztozom ebben a nagyon mély vágyamban, hogy megtaláljam az igazságot és a szabadságot és a boldogságot. Like connecting with people with whom I feel I share this deep desire of living in freedom and truth and love, happiness. És nagyon hálás vagyok ezért a térért, amit te létrehozol, Shiv-Charan, és amiben ez megtörténhet. I'm very grateful for this space that you create, Shiv-Charan, in which this can actually happen. És az meg egészen váratlan ajándék számomra, hogy azt érezem, hogy ennyire ilyen család lettünk a végére, hogy így nem akarom, hogy elmenjetek. Gyertek holnap is. And this is an unexpected gift, what I feel now, that we are kind of a family, and I don't want you to go. I want you to come back tomorrow as well. And I really, really appreciate your way, Shiv-Charan, of being so steady and clear in delivering the teachings, but in the same time just being open to the wisdom coming in any form and in any way and from anyone. And this is really precious for me. És én nagyon-nagyon nagyra értékelem azt, ahogyan Shiv-Charan ilyen nagyon letisztult, és ilyen stabil, vagy ilyen örökérvényű módon továbbadja ezeket a tanításokat, de közben nyitott arra, hogy a bölcsesség az bármilyen formában és bármikor bárkitől megérkezzen. So I'm really grateful. I feel this just happened with so much ease and it was really delightful. Thank you, really, everyone. Úgyhogy azt érzem, hogy ez az egész ilyen nagyon könnyedén és ilyen felemelően történt. Nagyon, nagyon hálás vagyok nektek mindenkinek, tényleg.
Satnam. Satnam, thank you. Wow. I was expecting just like 1 minute from each of you, but that was a beautiful sharing. Azt hittem, hogy így 1 percet fogtok mindannyian beszélni, de ez egy nagyon gyönyörű megosztás volt. Thank you, Pavanjit. Thank you, everyone. Köszönet mindenkinek. You each played your own important part to the greater whole of what happened here in 6 days. Mindannyian nagyon fontos részei voltatok annak, ami itt 6 nap alatt történt. Yes, and the ethers work very well. És valóban az éter az nagyon jól működik. So I thank you and I bless you all. Úgy nagyon köszönöm nektek, és áldás mindenkire. I've said more than enough for 6 days, so it's enough from me. Részemről már több mint eleget beszéltem. I look forward to meet you, maybe in person, maybe online, maybe in the ethers. És nagyon várom, hogy találkozzam veletek, akár személyesen, akár online, akár az éterben. Yes. Somebody would like to tune out, and David Preet will make the groups for those who have time to still stay and share. Szeretnél lezárni a mai találkozót, és aztán még maradhattok a csoportotokban, akinek van ideje. Radha, did you volunteer? If she put her hand? Értél arra jelentkeztél? És szívesen, hogyha más nem ragaszkodik hozzá, nem tudom, hogy volt-e más jelentkező. Én voltam. Okay, go. De mindegy, csináld nyugodtan. Jó, köszönöm. Akkor Évi, létszi, fordítod? Köszönöm. Dörzsöljük össze a kezünket. Rub your palms together. Helyezzük imatartásba a mellkas előtt. The prayer mudra in front of the chest. Vegyünk egy mély lélegzetet. Inhale deep. Fújt ki. Exhale. Vegyünk még egy lélegzetet. Egyenesítsük a gerincünket. Go deep again, straighten the spine. Fújjuk ki. Exhale. Belégzés. Inhale. Lélekezzük be a csillagok, az univerzum energiáját. Inhale the energy of the stars, of the universe. Földanya energiáját, és fújjuk ki. Mother Earth, and then exhale. Kétszer ismételjük a long time-t, és 3 satnammal zárjuk le a gyakorlást. We chant twice, made a long time, and we finish. Belégzés a mantrához. Inhale for the mantra. May the long time sun shine upon you. All love surround you, and the pure light within you guide your way on. May the long time sun shine upon you. All love surround you, and the pure light within you guide your way on. Guide your way on. Elégzés a szatnámhoz. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ Blessings